Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life csütörtök esti Twitch adása, és hát most egy órával előbb kezdjük a Twitch-et, de ennek megvan az oka. Egyrésztről úgy gondoltam, hogy sokkal jobban tudtok kapcsolódni, hogyha 7 óra helyett 6 órakor vagy kezdjük, másrésztről pedig ez nem ígérkezik egy rövid menetnek, mert hogy egy körökre osztott stratégiáról van szó, amely gyakorlatilag kedden jelent meg, tehát ennyire friss, hogy 2 napja jelent meg. Lehetett volna aznap is streamelni, de úgy gondoltam, hogy egy picikét képbe jövök a játékról, hogy ezt megfelelően tudjam tálalni nektek, illetve hát nem is volt biztos az, hogy ez egy jó játék. Mert hát azért elbaltázott, körökre osztott stratégiákat és vagy Grand Strategy-ket azért bőven találunk a játékok történetébe, vagy egyetértetek velem, vagy nem, de azt gondolom, hogy a Humankind az például egy teljes tévút volt, tehát az nem igazán sikerült jól, a Millenniát a Paradoxtól fél sikernek mondanám, és alapvetően ez egy eléggé bonyolult és összetett műfaj, ezt pedig megfejelném azzal, hogy én a Victoria 3-at sem igazán értettem, de lehet, hogy ez csak az én hibám, mert hogy például Zsolti barátom az nagyon jól tudja tolni ezt, lehet, hogy egyszer ő is gameplay oldalt csinál, akkor majd lesz ilyenfajta tapasztalatom nekem is a Victoria 3-ról. Na de mindezt félretéve, ez az Ara History Untold egy baromi jól játszható játék, angol nyelven fogjuk játszani, semmi problémát nem fog ez okozni, de nagyon sokak viszont ugye akik követnek, nagyon sokan vannak olyanok, akik nem magyar nyelvűek, ezt minden alkalommal el szoktam mondani, tehát például a Workers Soviet and Republic-at többen például Oroszországból követték, hát ez nem annyira meglepő. Nos, kezdjünk is akkor egy új játékot, körökre osztott stratégia, és ráadásul Grand Strategy-ről is van szó, és engem már tegnap elkapott ez a Just One More Turn, csak még egy kört érzése, úgyhogy most meglátjuk, hogy ezzel meddig fogunk jutni. Egy néppel már elkezdtem, a gánaiakkal, de most akkor egy teljesen új játékot mutatnék. Azzal kezdődik a dolog, hogy rögtön az alapjátékban ennyi fajta nép van, ez, hogyha nem számoltam ki, de körülbelül olyan 20-30, Many Nation, és még választani lehet egyébként a megjelenés közül is, hogy hogyan jelenjen meg. Nagyon sokfajta van, mint például a lengyeltől kezdve a perzsán át görögök is vannak, tájföldiek, olaszok, even if Italian exists in this game. What do you think? Shall we start with Italy? Here is Italy. It looks like he eats a lot of spaghetti. Oké, szóval akkor válasszuk az olaszokat, és akkor kezdjük el az olaszokkal a játékot. 33%-ot kapunk rögtön a különböző kormányzati technológiákra kedvezményként, 100%-kal jobban fogjuk tudni előállítani a könyveket, amelyeket remek műnek nevezünk. Yes, he is not very slim, that's why I said he eats a lot of spaghetti. És a különböző szövők, tehát takácsok, kézműves stúdiók és az egyéb fejlesztések pedig 5-tel több boldogságot adnak a városnál, illetve 5-tel több egészséget is fognak, amennyiben ezeket a remek műveket sikerül kioldani. Eléggé jól hangzik, de minden népnek megvan a maga előnye, +3 házat fogunk kapni a fővárosunkba, 10-zel több lesz a boldogság, és 10-zel több a termelékenység is, minden olyan városban, amelyek nem állnak háborúban, ez nagyon jó, mert inkább a pacifista vonalat fognám meg, most így első körben, ám bár a csaták is igen látványosak, attól függetlenül, hogy nem igazán tudjuk befolyásolni,
csak a mennyiség kontra mennyiség, illetve néha a minőség, ami szerepet játszik, illetve 10-zel több lesz a tudás az összes városban, valamint 5-tel több persuasive, ez egy kobra, igen, 5-tel több lesz minden egyes aranykornak az időtartama. Ennek megfelelően akkor kiválasztjuk az olaszokat, egy ilyen normál fokozatot képzelnék el, mondjuk azt mondom, hogy a normálnál akár egy picit könnyebb is lehet, legyen egy új térkép, 8 darab nemzet lesz összesen, tehát 7 riválisunk, kezdjük is a játékot. És hát meg fogjátok látni, hogy nagyon sok mindenben hasonlít a Civilizationhöz, viszont bizonyos dolgokban mégis teljesen más. Azt gondolom, hogy egy nagyon jól sikerült és nagyon jól összerakott darab. Úgyhogy lássuk, hogy mit tudunk alkotni Cezare Becsáriával. Itt kapunk egy kis bevezetőt ezzel kapcsolatosan, és bár igen bonyolult játékról van szó, de nem kell nekünk már a tutorial, mert egyszer ezt már végigjátszottam. Amit itt nem láttok, az az, hogy itt, hogyha így ide leviszem az egeret, de ezt nem tudtam máshogy megoldani, itt az látszik, hogy milyen tevékenységek vannak, és egyébként pedig, hogy miket kell végrehajtani, illetve itt lehet lent kört váltani, hogyha majd ide kavírnyolok, akkor kört váltok, de majd mondani is fogom, hogy akkor most éppen váltunk kört. Jó, itt van a felderítő, ezt rögtön küldjük is ki, és akkor nézzük, hogy mit lehet építeni. A Civilizationnel ellentétben itt nem városok, nem csak városok vannak, hanem úgynevezett területek, amelyek több egységre oszlanak, és itt lehet építkezni, tehát ebben mindenképpen egy újdonságot jelent. Például, ha nézzük ezt a Milánót, ennek összesen 5 darab területe van, és erre az 5 területre tudunk építkezni. Itt rögtön már indultunk is, azt hiszem ez talán egy... Ez maga a Great Heart, tehát ez maga az úgynevezett ősök háza, a központunk. Itt majd lehet jó dolgokat csinálni, jó kézműves termékeket, de akkor nézzük először, egy gazdaság kéne nekünk. Igazából most mindegy, hogy hova, de kezdhetjük egy farmmal, illetve kezdhetjük egy gazdasággal, utána pedig jöhet egy műhely is. Ezekre mind-mind szükség lesz majd. Az elején lassan indul be a dolog, de aztán egyre összetettebbé válik, és rögtön kaptunk egy tekintélyt is. Ez nagyon fontos lesz, mert a tekintély mutatja meg a nemzetek rangsorát. 2. kör, és lehet technológiát is választani, hát ez sem nagyon eltérő a Civilization-től, viszont sokkal több dolgot kaphatunk egyszerre, mint a Civilization-be, akár a Civilization 6-ba, mert lesznek úgynevezett különböző termékek is, amelyeket majd nekünk magunknak kell előállítani. Ebben a tekintetben pedig már akkor azt mondjuk, hogy az Aria History Untold egy kicsit hasonlít a Viktóriára. Szerintem nézzük meg először, mivel a tengerektől még viszonylag távol vagyunk, itt se látok tengert, nézzük meg ezt a gabonatározót, hogyan fog működni. Következő kör. És egy ideig persze nyomkodni fogja az ember a köröket, viszont itt már van egy, amit be fogunk tudni gyűjteni, és itt pedig, ezt megmutatom, itt elkezdtek már gyártani nekünk, 2 dolgot tudnak gyártani, ékszert, illetve lakomát. A lakoma az egyelőre jó lesz nekünk, ahhoz fog kelleni, hogy minél gyorsabban tudjuk előállítani az egyes termékeket, hozzájárul a városnak a növekedéséhez, hozzájárul ahhoz, hogy minél több élelmiszer termeljenek, illetve hozzájárul a boldogsághoz is.
Ezeket majd itt, amikor már meg tudtuk építeni, hozzá lehet adni. Ékszert ezt egyelőre még nem adnék hozzá, de akár például pénzt azt lehetne hozzáadni, hogy gyorsítsuk egy kicsit a lakoma termelést. Ha adok hozzá némi pénzmagot, akkor 39 kör helyett 8 kör alatt fog elkészülni egy lakoma. Sikeresen begyűjtöttük az első nyersanyagot, ez pedig 10 darab faanyagot jelent, illetve 1 darab szőrmét. Ez még az őskor, és rögtön találkoztunk is egy törzssel, ezek pedig a lációk. Sikerült begyűjteni egy ekét, és az eke pedig rögtön ahhoz föl lehet használni, hogy majd a farmnak a termelését fölturbozzuk. Most egyelőre még így vagyunk, hogy begyűjtjük a terményeket. Készen van az új farmunk, jöhet az eke, és ezáltal akkor 50%-kal hatékonyabban fognak termelni. Ez nagyon fontos ebben a játékban, hogy minden egyes ilyen épülethez adjunk hozzá bónuszokat. Nézzük meg azt is, hogy hogyan néz ki a városunk. Jelen pillanatban ezek a mutatószámok, tehát boldogság, egészség, tudás, jólét, illetve biztonság. Mindegyiknek legalább az 50-es szintet el kell érnie, természetesen az a jó, hogyha minél nagyobbat tud elérni. Fölfedeztük a gabonatározót, és akkor nézzük is tovább. Szerintem az állattenyésztés legyen a következő, azzal rögtön tekintélyt is fogunk magunknak szerezni. Azt kell itt megnézni, hogy hol mit lehet begyűjteni. Például itt látok egy ilyet. Mehetünk is tovább a következő körre. Most amíg ezeket nem építették meg, addig nagy érdekesség nincsen, de utána már majd nagyon is sok feladatunk lesz. Sikerült előállítani a lakomát, és a lakomával pedig, ha jól tudom, akkor itt lehet majd Milánó városát turbózni. Közben én majd mindjárt el fogok rendelni még egy fejlesztést, de ehhez már gabona fog kelleni. Itt látható, hogy miket tudunk hozzáadni. Azt hiszem, hogy majd a dwellinghez lehet a lakomát, de ez majd úgyis kiderül. Sikerült generálni egy claimet, vagyis egy követelést. Itt van a róka, vagy itt van a szőlő is. Hát azt gondolom, hogy talán az olaszokhoz a szőlő az jobban illik, úgyhogy la spezia. Here is the grape. És akkor innentől kezdve itt is fogunk tudni majd építkezni. Jó, itt egyelőre még semmi dolgunk nincsen, mehetünk tovább. Felfedeztük az állattenyésztést, ezáltal elő lehet állítani az ekét, a húst, a hentest, illetve nagyon-nagyon sok minden állatot, rengeteget. Mert hogy egyébként maga a játék az gyönyörű. This game is beautiful, isn't it? I mean the graphics. Nézzük tovább, akkor yes, it is unusual in the turn-based strategy that is so beautiful. Nézzük tovább, a kötélkészítés az még nem kéne, de mondjuk a gyógynövények, azok jöhetnek mindenképpen. Na itt a macika, ezt inkább elkerülnénk, mert de kell 2 darab vadászat, de majd mindjárt készítünk katonai egységet is. Annak egy speciális dolga lesz a katonai egységnek. Most még jelen pillanatban ezt gyűjtük be, de közben már ezt is észrevettük. Jó. Oké,
itt van a dwelling, itt lehet majd különböző dolgokat hozzáadni a bútortól kezdve a mikrohullámú sütőig, amelyek mind-mind majd turbózni fogják az adott lakóháznak a teljesítményét. Most jelen pillanatban itt a szomszédos részen még nem tudunk építkezni, de majd ez mindjárt változni fog, különösen azért, mert hogy ez Milánónak a területe, ja, de igen, itt tudunk. Itt van például ez a Spezia, ide, hogyha egy farmot építünk, itt rögtön látszik is, akkor rögtön ki is tudjuk termelni a szőlőt. És abból majd az erjesztő gödörrel lehet bort csinálni. Hát ez a minden mindennel összefügg, gyakorlatilag. Sikerült begyűjtenünk 15 élelmet, ez nem baj, mert annyira nagyon nem állunk az élelem termelésből. Jól, menjünk tovább. És szerintem a következő, most sikerült felfedezni a gyógynövényeket, az étolajat, illetve a tealeveleket. A következő, az szerintem akkor az lesz, hogy most már fordítsunk figyelmet a katonasságra is, ám bár már most tudunk fejleszteni méghozzá úgy, hogyha majd ez felszabadul, akkor lehet. Nos, Lációval való első kapcsolatunk, van egy vezető, egy ilyen tréning vezető, mit csinálunk, nem fogok mindent lefordítani. A lényeg az, hogy javítsuk meg Lációval a kapcsolatunkat. 15 pénzt veszítünk, hát viszont így, igen, ez csak 15 jövedelem, egyszer ezt elveszítjük, viszont 5 darab ilyen knowledge-et kapunk 30 körön keresztül, és egyen jobb lesz Lációval a kapcsolatunk. Ha nagyon-nagyon jó lesz a kapcsolatunk, akkor egy idő után be tudjuk integrálni a mi városunkba a népességet. Nézzük, hogyha ez a farm készen van, akkor most már egy ilyen lándzsást építsünk, illetve egy settlers-t is, alapítsunk még várost. Jó. Itt most megszületett végre a műhely, és itt különböző dolgokat lehet készíteni. Készítsünk először ilyen kőkori eszközöket, majd ennek a fejlettebb változata lesz a fém eszköz. Ezt is lehet turbózni, nem feltétlenül pénzzel turbóznám, hanem sokkal inkább anyagokkal, így 5 kör alatt készen lesz, sőt még lehet fával is, így meg már 4 kör alatt készen lesz, jó. Ezek az alapvető nyersanyagok, ezekre majd figyelni kell. És itt mindjárt készen lesz a workshop, ami itt nem működik most az, hogy előállítsák ezt a lakomát, tehát erre mindig érdemes figyelni. Itt nagyon jó egyébként a játéknak a kezelőfelülete, ebből a szempontból mindent is kijelez. Következő kör, sikerült egy ilyen fémrudat begyűjteni, ennek majd később lesz jelentősége. A következő, hogy egy célt lehet elérni, mégpedig az, hogy 10 000 népesség legyen. Na most ez úgy fog működni, hogy aki elsőnek eléri, a 150 tekintét kap, aki másodiknak a 100-at, aki a harmadiknak az 50-et. Ez most még nagyon nagy előnyt fog jelenteni, de már a középkor kezdetén gyakorlatilag, ha jól csináljuk, akkor szinte körönként lesz 50, illetve 100 tekintélyünk, szóval ebből akkor nem kell problémát csinálni, és akkor nézzük is ezt meg. Itt van a napozó felderítő, menjünk tovább. Most már katonasságot azért csinálok, mert bár még a közelben sincsenek ellenséges törzsek, viszont jó lenne már ezeket a farkasokat, jaguárokat is legyakni. Nos, az erődítmény, egy 16 éves gyerek, Brian Boru,
született meg, mit tudunk csinálni? Vagy azt mondom, hogy kiküldöm a felderítőt, vagy azt mondom, hogy fölfegyverzem. A felderítőt mindenképpen veszíteni fogunk, vagy 10 boldogságot, vagy 10 biztonságot. Jó, veszítsünk 10 biztonságot. Most akkor így, a biztonság az 50-en van, de ha meg a boldogságot veszítettük volna el, talán az jobb lett volna. Na mindegy, utólag már könnyen okos az ember, ezt nem láttam, nem probléma. Majd a biztonságot mindjárt megnöveljük, jöhet a fazekasság, utána pedig a fermentálás. Sikerült egy új nemzettel találkoznunk, akik ráadásul nincsenek is olyan nagyon messze, a bizánciakkal, és a bizánciak azok egyelőre bizalmatlanak, zavartak velünk kapcsolatosan, majd valamit lehet nekik ajánlani, vagy majd ők ajánlanak valamit, ez majd úgyis kiderül a későbbiekben. Nem rossz egyébként a játéknak a diplomáciája sem. Megvan a farmunk, tudjuk növelni a szőlő, illetve az érelem termelést, és akkor jöhet az ember, a lándzsás, utifűszirupja, nem, ez nem az, ez csak a lándzsás. Az Abruzzo törzsel találkozunk. Abruzzo törzs mit fog nekünk tudni? Az Abruzzo törzs az egy kéréssel fordul hozzánk, és szerintem most ezt fogom választani, tehát egy ilyen fém eszközt föl tudunk áldozni, de egyel több lesz az erő 20 körön keresztül, és 2-vel növeljük a vele való kapcsolatunkat. Hoppá, jelen pillanatban vezetünk is. Beléptünk az aranykorba. Az aranykor pedig azt fogja jelenteni, hogy minden egyes presztízs forrásból fogunk 25%-kal több presztízst kapni. 10 körön keresztül tart a Golden Age. Jó. Ezt most föl tudjuk itt állítani, és utána pedig akkor lehet tovább építkezni. Mi az, amire nekünk szükségünk lenne? Valami olyasmire, ami növeli a biztonságot, mondjuk egy ilyen őrtorony, az simán mehet. Ostis. Ostis. Kik azok az osztisek? Oszticsek. Ők nem annyira szerettek minket, de kevésbé ellenségesek, mint a bizánciak. És hát már van jó nagy seregük. Merre kéne nekünk terjeszkedni? Én szerintem, mivel itt van réz, ezért erre. Lefele. Amúgy is a bizánciak itt vannak, tehát ebben a vonatkozásban mindenképpen erre kéne. Ahhoz, hogy átlépjünk a következő korszakba, a bronzkort, a bronzművességet kéne felfedezni. Dönthetünk akár úgy is, hogy most lépünk át, vagy felfedezzük még előtte a fermentálást és vagy a kötélkészítést. A kötél az mindenképpen kelleni fog majd bizonyos fejlesztésekhez, tehát bár nincsen tengerünk, először a fermentálás, és utána pedig a kötélkészítés jöhet. 11-jel már itt is vagyunk, és akkor elkezdünk terjeszkedni, elsőként lenyomjuk a farkasokat. Sikerült még egy szerszámot előállítani. Érdemes időközönként megnézni, hogy hova lehet például szerszámot vagy kereket betenni. Például ide is, mert ezek javítani fogják a hatékonyságukat. Sikerült a
predátorokat, elpusztítani a farkasokat, 1 szőrme és 5 étel a jutalmunk. Gyógyuljatok, és utána megyünk a következő farkas tanyára. Meggyógyultak, mehetnek is, és új követeléssel tudunk élni. Értelemszerűen oda érdemes betenni ezeket a követeléseket, ahol valamilyen zóna található. Még egy kör, mire ezt ki tudjuk sajátítani, és akkor ez is szépséges Milánó városát fogja gyarapítani. Fermentálást kifejlesztettük, jöhet a kötélkészítés. Elérhető egy specialista, illetve akkor elkezdhetünk itt lefele terjeszkedni. Na, hát még egyel, bár elég korán találkozunk sok nemzettel. Jeanne d'Arc a franciáktól nem túl barátságos, de mondjuk annyira nem érdekel, mert messze van. Menjünk neki ennek a macinak. Kell a szőre, meg a bőre, meg a húsa is. Bár nem tudom a medve húsa az milyen, de lehet, hogy finom. Kötelet felfedeztük, ezzel együtt a halászhálót is. Ez nagyon fontos az élelemtermelés szempontjából, illetve a Stonehenge, illetve a logging camp is, ugye a fa kitermelő telepet, amivel fát lehet kitermelni, na az fontos lesz. El is kezdhetjük kifejleszteni a következő kort, itt találhatóak ezek az oszticsek. Ha 50 anyagot hajlandóak vagyunk áldozni, akkor 2 szerszámot kapunk, illetve egyen jobb lesz a lációval való kapcsolatunk, tegyük is ezt meg. Itt ezt nem tudjuk elérni valami miatt, de ezt igen. Mi a helyzet itt? Calais-szal találkoztunk, Calais hivatalosan. Azt mondja, hogy különböző bűnözők tűntek föl, mit fogunk tenni. Hát biztos, hogy annyira jóbbak kell nekünk velük lenni. Már nagyon messze van, viszont az 5 boldogság a városomba az jól fog jönni. Menjetek csak tovább. És itt akkor le is telepedünk. Pont ide. Azt mondja, hogy sőt, nem ide kéne, nem ide kéne, mert akkor a nyersanyag az lehet, hogy elveszik, inkább ide. Calabria. Itt lehet majd bányát építeni, illetve stone pit improvement, az egyelőre még nincsen, de majd akkor ezt ki kéne fejleszteni, akkor indítsunk szerintem simán egy farmmal, és utána jöhet egy gyógynövényes is, és akkor szerintem jöhet ide egy fakitermelő telep is. Cornerstone. Mit választunk? Szerintem most a biztonságot kéne, bár az úgyis meg lesz. Mi lenne, ha inkább a tudást választanánk Calabriába? Tessék fölgyógyulni. És ha ez megvan, akkor
mehetünk a következőre. Készen is van. Egy újabb. Szerintem most már elkezdhetünk kosarat, illetve kötelet is gyártani. A kötelet most nem támogatnám meg pénzzel, selyemmel meg nem tudom. Anyagokkal viszont meg lehet, illetve faanyaggal is meg lehet. Jó. Akkor mehetünk is tovább. A Vosges törzs, mindjárt meglátjuk, mit akarnak. Közben kaptunk egy új célt, ha mi leszünk az elsők, akik megépítik a függőkertet, akkor 150 tekintélyt kaphatunk. Na most itt látszik rögtön, hogy mi kell a függőkerthez, plusz még egyébként 250 tekintély, tehát összesen 400 tekintély, mert a függőkertek önmagában is van egy ilyen hatása. Itt látszik, hogy mi kell a függőkerthez, tehát 10 darab ilyen kőkori eszköz, 10 darab kerámia, és ami a legnehezebb az az, hogy 10 darab virágnövény. Tehát ez azt jelenti, hogy valamire arra kéne terjeszkednünk, amerre virágok vannak. És ezt pedig az öntözéses technológia kioldásával érhetjük el. Itt a másik célunk, hogy hogyan valósul meg, ettől még azért messze vagyunk, ettől is. Javítsuk a Vosges törzsel a viszonyunkat, úgy látom a franciák már rögtön meg is támadták őket, ennye-bennye. Ide kéne fölmenni. Közben itt sikeresen kiintézték, azt hiszem a farkasokat, 1 szőrme és 5 élelem, a jutalmunk, készen van ez a Lugging Camp, és hát itt tudunk hozzáadni ilyen kőkori eszközöket. Azt már egyébként megtanultam, hogy nem érdemes mindet beépíteni, mert akkor utána a nagyobb fejlesztésekre nem fog maradni, ez különösen a főváros környékén igaz. Ide jöhet egy vadász házikó, és ezáltal akkor már szőrméhez is fogunk tudni hozzájutni. Meggyógyultak, na még itt van egy, amit le lehet nyomni. Úgy tűnik, hogy az ószticsek egy kicsit minthogyha jobban kedvelnének minket, még mindig utálnak, de már kevésbé, mint ez volt. Az idő megszépíti a kapcsolatokat. Nézzük, mit lehetne itt építeni. Hát akár egyébként több mindent is. Szerintem jöhet egy Spearman. A Settlers az talán túlságosan sok. A Stonehenge-et meg még nem tudjuk elérni. Meglátjuk, és egyelőre még nem látom, még itt lehet majd egyet építeni, de nyilván majd kell egy újabb területet kioldani. De az csak akkor lehet, hogyha összegyűlik a szükséges tekintély. És lehet, hogy akkor a Milánónak kéne inkább ez után egy felfedezőt létrehozni, és majd utána jöhet egy Settlers is. Amennyiben arra már lesz pénzünk. Na nézzük. A liga. Ha csatlakozunk a ligához, akkor kioldjuk vele a köztársaságot, 20-szal több lesz a bizánci birodalommal való kapcsolatunk, ami ránk is férne, illetve
25 pénzt fogunk veszteni, az bőven belefér. Ha nem csatlakozunk a ligához, ellenségesnek tekintjük, akkor viszont rosszabb lesz a bizánci birodalommal való kapcsolatunk, viszont egyéb előnyöket nyerhetünk. Most próbáljunk meg jóban lenni, és akkor tudunk is már váltani, ami azért is lesz jó, mert a törzsi berendezkedésből át tudunk fejlődni egy modernebb köztársasági formává. Ez azt fogja jelenteni, hogy mennyi a városnak a korlátja, tehát jelen pillanatban maximum 3 város tudnánk építeni, így 6 darab város fogunk tudni építeni, valamint 10-zel több lesz a tudás minden egyes városban. Ez elég jól hangzik. Ezen kívül pedig lehet választani még egy bónusz, például azt, hogy gyakrabban jelenjenek meg a különböző aktivisták, művészek, tudósok, illetve írók, illetve azt is lehet választani, hogy 25%-kal többet termeljünk minden egyes kormányzati, kulturális, illetve tudományos fejlesztések, vagy 10-zel több boldogságot kap minden egyes város. Szerintem most ezt fogom választani, de utána majd lehet, hogy átmehetünk a tudósokra is. Itt, hogyha nem vettek ki adót, akkor semmit nem fogunk ebből kapni, de valószínűleg azért nem, mert még kevés városunk van, mivel tartsuk akkor most így alacsonyan ezt az adókat, nincsen jelentősége, majd későbbiekben lesz ennek. Hogyha már több városunk van, illetve nem köztársasági formában gondolkodunk. Sikeresen felfejlődtünk köztársaságba, és ezáltal a bizánciakkal is semleges lett a kapcsolatunk. Ez már jó. Tessék meggyógyulni. Itt vagyunk az új korszaknak a hajnalán, felfedeztük a bronz művességet, és ezáltal ennyi mindent lehet kioldani. A vadászházat azt már meg is építettük, a fébrudakat azt még nem szereztük be, viszont most már lehetséges a kőfejtő által a részhez is hozzá tudunk férni. Új korszak, teljesen mindegy igazából, hogy mivel talán a bőr díszművesség az gyorsabban van meg, úgyhogy kezdjük azzal, utána pedig majd jöhet a kerék. Nyitott határokat kérnek az ószticsék, rendben van, legyen. Egy mester, vagy egy, hát igazából azt lehet mondani, hogy híres ember, famous man, elérhető, or woman, különböző bónuszokat adhat. Ez például a vallás elterjedését fogja segíteni, Mahavira, Pitagórász pedig a tudást fogja nekünk elhozni, szerintem legyen ez a Pitagórász, és akkor itt is választhatunk még, hogy milyen előnyöket szeretnénk, például most kiválasztottam ezt nagyon gyorsan, de hogyha akarjuk, akkor különbözőeket lehet. Szerintem lehetne egyébként az is, hogy valamilyen mesterműre állítjuk rá, szerintem akkor ez legyen, mert még nincsenek olyan fejlesztések, amelyek tudományosak, viszont vannak már városaink, tehát ez azt jelenti, hogy alapból is kapunk 5 darab kutatást. Családi vállalkozás. Mindenképpen veszítünk valami pénzt, hát mivel az a célunk, hogy a függőkertet, a Semiramis függőkertjét építsük meg, ezért akkor ezt a családi vállalkozást állítsuk az öntözéses földművelés szolgálatába. Lehet a különböző paragonokat, vagyis híres embereket menedzselni, de ez már megtörtént. Menjünk tovább. Elég kietlen itt a táj. Itt pedig még van egy farkas, amit le lehet nyomni.
És mielőtt még el nem felejtem, most már lehet bányát építeni. Ez azért kell, mert ezáltal lesz nekünk majd rezünk. Hát, itt most nem nagyon tudunk mit csinálni. A küldetésen belüli küldetésnél meg lehetne védeni Abruzzóékat. Ha biztosítjuk nekik az átjárást, akkor ez egy lándzsásunkba kerülne, és egyel nagyobb lenne az Abruzzóval való kapcsolatuk, plusz 5 presztist is kapnénk. Ha ezt megtagadjuk, akkor egyen rosszabb a kapcsolatunk, egyelőre halogassuk a dolgot, és lehetséges, hogy meg tudom azt csinálni, hogyha itt létrehozok még egy lándzsást. Igen, mert nekem az volt a problémája, lehetséges, hogy nincsen szabad lándzsás, pedig elvileg lenne, de ha létrehozok még egy lándzsást, akkor ez működhet is. Bőrdíszművesség, a szandál, illetve a bőrfestés későbbiekben majd jó lesz. Szerintem itt van a kereskedelem is, de én a kereket választanám így első körben. Következő küldetés, ha meg tudjuk csinálni. Egyébként nem lenne ördögtől való, hogy fölépítsük az Akropolis, csak nagyon-nagyon sok anyag kéne hozzá. Viszont akkor ez azt jelenti, hogy ezt meg lehet oldani, úgy, hogy anyagot megpróbálunk termelni valahogyan. Itt ez a fermentáló üzem, ez azért lehet jó, mert közvetlenül itt van mellette az, amelyik port készít, és Trapaninél még meg lehet nézni ezt, hogy hol lehetne, honnét lehetne anyagot szerezni. Szerintem, hogy ide lerakunk egy stone pitet, akkor ez így működni is fog. És egyedül ez az, ami most napozik. Hát ebből 84 lenne egyetlen egy ékszert létrehozni, ezt itt valamivel meg kéne támogatni. Arannyal nem fogom, és most egyelőre még mással sem tudom. A lakomát azt meg tudom támogatni, például ilyen élelemmel. Jó, akkor ebből legyen több, mondjuk így egy 30. Így, de lehet végtelenre is állítani, az is megoldható. Az a lényeg, hogy ezek mindig az in progress, vagyis a folyamatban jelezzék ki, mert különben csak feleslegesen állnak. Az ószticsek mit fognak nekünk ajánlani? Szerintem el fogjuk fogadni, most inkább a békésebb oldaláról fognám meg a dolgokat. 20 darab élelmünkbe kerül, de ez nem akkora probléma. Még gyógyuljunk, és már egészen messzire mentünk el, itt már jegesmedve is van, mert ez már itt a tundra tajga környék, hát inkább még csak a tajga. A játékban egyébként nagyon-nagyon sokféle állat van, és ez még csak az alap. Ó, ez nagyon jó, itt van nekünk tehén, itt meg kukorica, hát szinte a bőség zavara, hogy mit választunk, itt pedig lehet látni, hogy élelemben, fában, egyéb nyersanyagban, tehát ezt anyagoknak, materialsnek nevezi, mennyire gazdag, illetve pénzben. Akkor ez jöhet, és ezzel akkor a következő körben már 4-re bővül a régióknak a száma. Ezt sikeresen megszereztük. Nézzünk is egy fejlesztést, ez a Vicenza. Itt a farmmal lehet ezt kioldani. Egyébként az a jó, hogy itt is van, mint a Civilization-nél hasonlóan a javasolt áru.
te pedig akkor mi leszel? Ja igen, te vagy egy felderítő. El is indulhat szépen. Kereskedelmi megállapodást ajánl az Ostrich. Vicces, hogy még nem fedeztük fel a kereskedelmet, de ő már kereskedelmi megállapodást ajánl. Na majd meglátjuk, hogy mit tudunk ebből profitálni. Itt több ilyen kacse lerakat is van. Vicces egyébként, hogy a magyar ezt úgy fordította, hogy gyorsítótár, és akkor amikor az volt, hogy sikerült 10 ilyet megszerezni, akkor azt írta ki a Steam Achievement, hogy sikerült 10 gyorsítótárat kiüríteni. Hát mondom, jó van, de hát nem minden lehet tökéletes, ez a legkevesebb. A fordítások amúgy sem mindig tökéletesek, ezen egy jót derültem inkább. Egyébként úgy működik a játék, hogy meg lehet csinálni magát az embert, tehát magát a katonát, de nem kell neked rögtön feltétlenül aktiválni, hanem lehet azt is, hogy majd később aktiválod. Igazából ez is az ajánlott, mert hogy ha aktiválod, akkor onnantól kezdve fenntartási költsége van. Viszont remekül lehet ezzel szivatni a másik népet, hogy mondjuk gyengének lát, rád támad, és akkor utána egy csomó katonát aktiválsz. Kis meglepi. Nézzük ezeket a fejlesztéseket. Mondom a fejlesztéseket. Nézzük, ide trágya kell, ide kötél, ez jó. Itt még nem vagyunk, ide majd fogaskerék, megint trágya, és a többi meg még nem épült meg. Jó, akkor így vagyunk. Szerintem majd még utána mindenképpen szeretnék még egy embert. Hát egyrésztről egy settlers-et is, és másrésztről pedig egy archert. Do you understand the game? Okay, I hope you enjoy it. Nézzük akkor a harci szekereket, utána majd a vitorlázást is lehet, de majd csak itt lesz nekünk tengerünk, viszont akkor lehet, hogy én ide fogok beterjeszkedni, mert ez nagyon gazdag. I am happy to hear this, thank you. And another golden age begins. Which means many bonus. Ezek az aranykorok egyébként viszonylag gyakoriak a játékban, megkockáztatom, hogy talán túlságosan is gyakoriak. A hallgatás joga, mit fogunk tenni? Oda küldjük a tudományos tanácsadónkat, nyújtunk nekik praktikus tanácsokat, vagy azt mondjuk, hogy ezt a tudományt, azt boszorkányságnak címezzük. Szerintem maradjunk ennél. Most már olyan jól vagyunk ezzel a nemzettel, hogy mindjárt integrálni fogjuk. Az nagyon tetszik egyébként ebben a játékban, hogy szemben a Millenniával kevés felesleges dolgot kell csinálni, tehát nem arra mentek rá, hogy minél több kattintással oldjuk meg a dolgokat. Én szerintem most már utána megint jöhettek majd ilyen alapvető ekék, és mindjárt készen lesz az erjesztő gödör is, ami ahhoz kell majd, hogy bort készítsünk. És akkor, hát ez itt nagyon lerombolta magát, úgyhogy akkor ezt most itt föl fogjuk gyógyítani. Szerencsére ez magától működik, és akkor nézzük tovább, derítsük föl még itt a környéket. Olyat keresnék, ahol tudunk mi még szerezni nyersanyagot ingyen. Ugye ez az, amire azt írta a játék magyarított változata, hogy kiürítjük a gyorsítótárat. Gyógyuljál még. De már nem járunk rosszul úton, azon sem, hogy ezt az ábrúzó törzset integráljuk.
Na most egészen sok minden történt már. A farmot azt meg tudom támogatni egy ekével, trágyát még azt nem tudok csinálni, és ez jó ideig még így is lesz. Itt fölfedezett egy ilyen lerakatot, kacsét, és akkor megnézem itt a kereskedelmi megállapodás, hogyha akarnék, akkor lehetne különböző dolgokat cserélgetni. Most az a jó kérdés, hogy itt mi az, ami nekik van. Például ezt tudunk kapni tőlük azért cserébe, hogyha én gabonát adok. Hogy is néz ki? Hát egy ilyen ékszer megállapodást akár aláírhatunk, ezt fogjuk most kapni tőlük a kereskedelmi megállapodás jegyében. Az nem derült ki, hogy miért cserébe, de az ékszer mindenképpen jó lesz. Új régiót tudunk kioldani. A régiókról azt kell tudni, hogy mindig csak az adott város mellett lesznek, illetve majd lesznek tengeri régiók is. Itt látható, hogy mit lehet megszerezni. Szerintem ez a firenzei régió, ez teljesen jó lesz, ráadásul itt még valami extra is található, a szokásos egy kör, és ki fogjuk tudni oldani, és most rögtön Kalábriánál is tudjuk ezt elkövetni. Szerintem ez is firenzei régió? Na mindegy, akkor ugyanúgy nevezik. Hola, hola! How are you? How to say in Spanish how are you? Totally forget it. Na nézzük, akkor erjesztő művek, tudunk bort készíteni, és ezt meg tudjuk gyorsítani szőlővel. Az a vicces egyébként, hogy akkor is tudunk bort készíteni, hogyha nincsen szőlőnk, mert akkor como estás? Ja, szép. Mert akkor is elkészül, csak hát sokkal lassabban, tehát hogyha azt mondom, hogy ez empty, akkor 20 körbe kerül, így csak 7 körbe, és ha akarom, akkor még meg tudnám ezt támogatni ilyen kerámia edényekkel, de nem igazán éri meg, mert 2 darab kerámia edényt kell föláldozni, és csak 25%-kal lehet növelni. Itt pedig, hogyha akarom, akkor rá tudok állítani szakértőt. Bien, gracias, y tú. Yo soy bien. Nézzük tovább, akkor I need to improve my Spanish. Yes, because he is from Mexico. Nézzük tovább, ez majd itt, ez itt jó lesz. Be is tudjuk gyűjteni, ez majd itt élelmet fog nekünk jelenteni, és akkor yes, it can be. Va bene, va bene. I only know this in Italian. És akkor, hogyha lesz nekünk egy új settlersünk, az még nem most lesz, de akkor itt ezt a területet kéne elvenni, mert akkor már ki tudunk jutni a tengerre. Nézzük, mit kaptunk. Még egyelőre csak fölfedeztük. Ezt akkor tessék nekem megszerezni. Oké, felfedeztük a harci szekereket. Harci szekerek, harci elefántok is elérhetőek. A dolognak a szépség hibája, hogy a harci elefántok azok csak akkor érhetőek el, hogyha vannak elefántjaink. Hát ezek majd a kocsik lesznek, majd a későbbiekben. A lovasság, illetve most már, hogyha van valahol ló, mint nyersanyag, akkor azt is meg fogjuk tudni szerezni. Nézzük is akkor tovább. Törvénykönyv. Egyértelműen a törvénykönyv, utána pedig a kereskedelem. Hát
Mondom, ebben nagyon hasonlít a Civilizationre, de a nyersanyagok menedzsmentjében nem. Ha pedig még a kereskedelmet is rendesen kidolgozzák, akkor überkirály játék lenne, de ugye ez egy, nem is azt mondom, hogy Early Access, mert hál' Istennek végre egy játék, ami nem Early Access-ben jelent meg, hanem teljes pompájában, mondjuk, hát meg is kérték érte az árát, szóval 60 euró volt, de azok után, hogy szerintem ebben is több száz órám lesz, mert annyira addiktív a dolog, meg is érte ez a 60 euró. Na nézzünk egy újabb területet. Akár elkezdhetnénk ezt a kettőt is közelíteni, de akkor legyen ez a Sardenga, és akkor én itt megfogom, és szépen ezt a lángyás emberkét, ezt kioldom. Hát, a bizánciakkal nem vagyunk túl jóba, és ez még romlani fog, ez a helyzet, ráadásul úgy tűnik, hogy el kell utasítani az Abruzzo törzsnek az ajánlatát is. Jó, nézzük akkor tovább, itt már majd a tengerekre még nem lehet kimenni, majd akkor, hogyha ez lehetővé válik. Az a baj, hogy most nagyon-nagyon ellenségesek a bizánciak. Hát meg lehet próbálni valami ajándékot ajánlani, mondjuk egy-két lakomát, hát ha elfogadják. De nem biztos. Legyen egy gyógynövény, hát ez 27 kör alatt fog elkészülni. Hogyha lenne ilyen mandragóránk, akkor azt lehetne gyógynövény főzettel gyorsítani, de 50 pénzt meg nem fogok áldozni, különben is a pénzt azt nem ártana most már kicsit fölturbozni, úgyhogy kelleni fog az a kereskedelem. Ez itt micsoda? Még nem tudjuk, hogy micsoda. Ezt is ki lehet gyűjteni. Jó. 2 kör, és meg lesz az emberünk? Itt van. Nem már egy körön belül. Jó, ez már jó erős. De csak azért, mert hogy a város is hozzáadódott automatikusan, és elfogadták, jó, ez a könnyű fokozat előnye, hogy elfogadták az ajándékot, egy nehezebb fokozatnál azt mondta volna, hogy menjek a vérbe. De hát még én is csak próbálkozok vele. Azt mondja, hogy törvénykönyv elérhető, a Nemruddag, mint világcsoda, illetve a monarchia államforma lesz. Jó, nézzük akkor tovább. Azt mondja, hogy akkor azt mondtuk, hogy kereskedelem. Tudunk váltani. Nem biztos, hogy akarnék váltani, bár mondjuk a prosperitás miatt megérné. Pénzt még mindig nem nagyon látnánk ebből, bár ez mondjuk lehet, hogy lehetne, mert 5-tel több jövedelmet jelentene minden egyes általam birtokolt város után. Jó, akkor legyen ez, és akkor váltsunk államformát, viszont így kevesebb lesz a városoknak a száma, amit megépíthetek, de hát jelen pillanatban 2 darab városunk van, még 2 lehet építeni, egyet még biztosan fogok, és aztán majd a többit meglátjuk, addigra meg úgyis felfedezünk új államformát, 10-zel több lesz a biztonság a fővárosban, és 5-tel több lesz a termelékenység és a prosperitás is. Ez nem hangzik rosszul, a pénz miatt meg különösen megérte. Azt gondolom. Jó, sikerült kiintézni ezeket a vadállatokat, és akkor mentek ide. Calabria, hát eléggé közel vannak ezek a bizánciak. Ez majd akkor lehet, hogy ilyen véd magad akció lesz, még egyszerűbb fokozaton is. Találkoztunk egy új törzsel. Az nagyon tetszik egyébként, hogy amikor új törzsel találkozunk, akkor mindig ad valamilyen feladatot. Jó, itt Calabriában megépült az első Spearman. Én ezt most nem fogom kioldani. Itt van a feladat az új törzsel. Ha tudunk nekik egy ilyen megformázott
anyagot adni, és van is nekünk, az 5-tel több tudást fog jelenteni a városunkban 30 körön keresztül, és 2-vel tudjuk az új limuzin törzse lesz növelni. Egyébként a magyar változatban is olyan vicces nevek vannak, mint új Atén, meg új Makedónia, amik nem viccesek, de igazából elgondolkodtatóak. Talán ez a pontosabb, hogy ilyen elgondolkodtató. Próbálták tényleg így a játékot erre szabni, és hál' Istennek közben nem is fogunk nemzetet váltani, tehát mi mindig olaszok fogunk maradni. Ránézek egy kicsit, hogy hogyan állunk a játékban. Nem mi vagyunk a legjobbak, viszont az emlékezetes kategóriába vagyunk. 8-an vagyunk jelen pillanatban, mindenki a bronzkorban van, bár van itt a 4., akit még nem tudunk, hogy kicsoda, a ősi korban található, ezt előbb-utóbb úgyis utol fogjuk érni, és itt van ez a 2, aki, hogyha a középkorba lépünk át, akkor automatikusan el fogja veszíteni a játékot, pont a bizánciak is köztük vannak, ez nekünk nem akkora probléma. Nézzük meg a haderőnek a nagyságát, hát itt nagyon hátul vagyunk, úgyhogy ezt akkor fejleszteni kell. Megnézhetjük például a régiókat, abból 7, ugye középmezőnyben vagyunk, illetve, hogy ki hány várossal rendelkezik, 3 a legtöbb, érdekes módon a bizánciak is 3-mal rendelkeznek, mi pedig 2-vel, és még senkinek nincsen remek műve. Ezzel majd változtatni kéne. Megsérültek a vadászok, de megoldották a jaguárokat, és többet nem kapunk, ékszert sem az oszticsoktól. Nézzük, mit tudunk itt csinálni. Ez elég fontos egyébként, hogy időközönként ezt megnézzétek, hogy mi az, amit be lehet rakni, mert a játék ezt nem fogja automatikusan megtenni, tehát itt rákattintok az improvementsre és a fejlesztésekre, és akkor ezeket így végig lehet kattingatni, meg lehet nézni, hogy mi az, ami megéri, illetve mi az, ami nem éri meg. Nézzük, hogy mi kéne nekünk. Élelem az mindenképp, és én úgy látom, hogy az egészségen is lehetne javítani, tehát akkor egy kutat ide simán föl lehet húzni. Azt már megtanultam az előző játékból, hogy bizonyos dolgokat nem árt üresen hagyni. Természetesen nem a nyersanyagról van szó, azokat érdemes beépíteni, mert azok fogják nekünk jelenteni a muníciót. Na, itt ez, tealevelek Messinában, úgyhogy akkor csináljuk is. Ez kelleni fog nekem. Tessék meggyógyulni. Most például megint 2-vel csökkent az élelmünk, majd ezzel még foglalkozok. A 2 az nem annyira komoly, de azért csökkent, mert hogy az új limuzinok annyira megszerettek engem, hogy csatlakoztak a nemzethez, ez itt volt valahol nagyon fönt, szóval akkor ők innét eljöttek, és szépen ide bejöttek nagy valószínűséggel Milánóba. Igen, ott is van 1500 ember jött be Milánóba, és sikerült Messinát kioldani. Amit akkor rögtön építkezek is, itt pedig farmot lehet építeni, és ezzel akkor már a leveleket is meg fogjuk szerezni. Itt még van bőven egyébként. Hát, hogyha ezek meggyógyulnak, akkor ma jó lesz ez. Most még egy kicsit gyógyítanám, és itt pedig majd embert kéne csinálni. Jaj, csak az a bajság, hogy annyi minden van, amit kéne, de szerintem akkor vegyük előre a Settlers-t, mert egyszerűen az most már sokkal fontosabb. A katonassággal majd foglalkozok utána, de itt majd akkor gyors egymás utánba jöhetnek a kardosok. Valaki elérte, hogy 10 000 embere legyen, és az sajnos nem én voltam.
Na hát így van, de ki tudunk, van egy újabb kacsét, egy újabb híres ember elérhető, Homérosz, Zakariás vagy Krőzus. Ez nagyon jó kérdés, hogy melyik legyen. Ez a vallás terjedését segíti el. Szerintem most Homérosz lesz, és akkor rá is állítom egy mesterműre. És akkor innentől kezdve ő egy mesterművön fog dolgozni, aminek majd számos előnye lesz. 2-vel még mindig csökken az élelmünk. Itt lehet-e valamit csinálni, majd csak későbbiekben, ami esetleg turbózná az egészet. Lehet, hogy akkor itt kéne, mert ez egyébként ilyen össznépi szinten értelmezendő. Hát szerintem előbb-utóbb 13 körön belül úgyis fölépül a vadászház, és az meg már adni fog majd élelmet. Jó, nyomjuk le a macit. 6 darab presztist fogunk kapni azzal, hogy felfedeztük a kereskedelmet, kereskedelmi áruk, kereskedőház, illetve sütöde, ami valószínűleg, hogy már meg is van. Itt már akár ki lehetne fejleszteni a vas korszakot is, amellyel a vasművességet, amellyel a következő korba lépnénk automatikusan, de maradjunk egyelőre az építészetnél. Na végre! The new settlers, come here. 549-szel a második és a harmadik helyezett majdnem holtverseny, és valaki nagyon vezet. De majd még ez változni fog. Legalábbis azon vagyok, hogy ne feltétlen vezessen annyira. Sikerült 15 anyagot begyűjteni. Itt északon. Itt van egyébként a mandragóra, ami nagyon hasznos lenne a gyógynövények előállításában. Azt tetszik egyébként, hogy a felderítők nem csak üresen rohangálnak, hanem vannak különböző lehetőségek. Mondjuk ebben a Millenia talán még jobb eggyel. Itt most van nekünk íjászunk, illetve van nekünk lándzsásunk is, de ezt még nem oldanám ki, semmiképpen sem, mert nem lenne értelme, csak a fenntartási költségeket növelni. Most pedig a pénzünk szépen jön, a kajánk az kevésbé, de majd megoldjuk. Megint készen van egy lakoma, és most már 2-vel fog ez növekedni. Itt lehetne törvénykönyvet előállítani. Azt mondja, hogy a törvénykönyv az arra lesz majd jó, hogy 10-zel több biztonságot ad az egyes városoknak, illetve 15-tel több tudást is fog nekik adni. Az a fejlesztések szempontjából nem mindegy. Foodot nem áldozok, de még egy pénzt azt lehet rá áldozni. Oké, ez majdnem megvan. Itt éppen szegény macit gyilkolják. Ó, még a bocsa is ott van szegénynek. És akkor építsünk egy új várost. Hát inkább, mivel azt szeretném, hogy legyen nekem tengerpartom, ezért vagy ide, vagy ide. Az Abruzzóval nem vagyunk túlságosan jó viszonyban. Itt 2-es a minősítés, itt 3-as. Inkább ide. Az a baj ugyanis, hogy ide persze lehetett volna építeni, csak akkor ezek az erőforrások elvesznek, viszont már nincsen messze a másik régió sem. Menjünk tovább.
Felfedeztük az építészetet, a szobrok, a palota, fontos építmény, a gízai nagypiramis, a kerámia edények, illetve a kerámia üzlet is elérhető ezáltal. Szerintem most már jöhetnek a rituálék, mert ezáltal tudunk majd vallást alapítani, és nézzük, mit tudunk ezzel kezdeni. Bevédeni talán annyira nem kell az épületet, viszont kéne rögtön ennivalót termelni. Farm. Úgyhogy az rögtön jöhet, és itt is tudunk előállítani mondjuk ilyen ékszert. Mit tudunk rááldozni? Nem, az ékszer az nagyon lassú, az nem jó nekünk. Törvénykönyv. Az lehet. Egy pénz, egy arany, meg még egy arany. Oké. A Szent Alkú. Mivel elég rosszban vagyunk a franciákkal, ezért akkor ezt elfogadjuk, de megjegyzem, nem szeretném más nemzetnek a vallását elfogadni. Tehát magam akarok vallást alapítani. Itt még van egy ilyen, meg itt még van egy ilyen. Jó bű az erőforrás, ez tetszik ezen a pályán. Valószínűleg akkor lovaink is lesznek. Ezeket már felderítettük. This map is huge. És akkor ezeket is lehet még itt egrecíroztatni. Minél nehezebb fokozaton játszol, persze annál keményebbek már a macik meg a farkasok is. Itt ennek még nem tudunk semmit sem adni, és ezeknek sem, mert ezeket még nem fejlesztettük ki. Fogaskerék kéne. Na. Tessék viselkedni. Itt viszont tudjuk a kőeszközöket, ezeket a kőkori eszközöket, ekét, majd lesz nehézeke is. Eke megint. Yes, it is. I really like it. And even if the computer is not slow, so the optimized is also good. Szóval jól optimalizálták egyébként, mert nem lassul be, legalábbis egyelőre. Aztán majd meglátjuk, hogyha mind a 8 nemzetet felfedezzük, akkor az is így fog-e futni, de az a lényeg, hogy igazából nincsen 8 nemzet, mert minden egyes korszakkal 2 eltűnik, megeszi az idő vasfogat, 2 utolsó kiesik. Ez azért jó, mert akkor feltételezem, hogy az új korban sem fog, illetve a legújabb korban sem fog belassulni, amiatt, hogy túl sok nemzet lenne, mint a Civilizationben. Nézzük a zónákat, mit lehet építeni, illetve egyáltalán mire van nekem szükségem. Most nyersanyagunk az nincsen, ilyenkor érdemes lehet például mondjuk egy ilyen bőrfestő üzemet lerakni, igazából teljesen mindegy, hogy hova. Ezt már lehet látni, hogy oda, ahova már építkeztünk, oda nem lehet, tehát ezért érdemes figyelni erre. Utakat is lehet már építeni, 2 között kijelölöm, ennyire egyszerű. Az utak kezelése nagyon tetszik. Ja, és még akkor, hogyha már itt vagyunk, akkor építsük meg Calabria felé is az utat. Itt van, hogy mennyi nyersanyagba kerül. Ez egyébként, hogy teljes egészében kihagyták a workereket a játékból, és nem a munkásokkal kell oda menni, meg szórakozni, ez egy abszolút felhasználóbarát megoldás. Úgyhogy remélem, hogy ez a Civilizationben is így lesz, vagy majd tudnak automatikusan dolgozni. Bár a Civilizationben már volt ilyen, hogy automatikusan tudjanak dolgozni. Nézzük, hová terjeszkedjünk. Ez egy jó kérdés. Itt olyan nagyon nagy nincsen.
Próbáljuk meg erre. De itt annyira nincsen nyersanyag. Na várjunk. Próbáljuk meg erre eljönni, és nézzük meg, hogy itt egyáltalán mi van, mert a háború köde az egyelőre elfödi. Itt erre még el tudunk menni. 11 kör, mire megépül valami, és akkor majd oda küldöm ezt a lándzsást, hogy tevékenykedjen. Készen van az első borunk, ez nagyon jó, mert a bor az azt fogja jelenteni, itt van egyébként, hogy hol lehet használni, hát lehet használni a városházában, ezt egyébként ősök házának fordítja a játék, illetve a kocsmákban, és szerintem mehetünk tovább a borral, és utána pedig akkor úgy legyen, hogy 5 ilyen bort kitermelünk, utána pedig jöhet a szirup. Aztán majd így felváltva fogjuk ezt tolni. Jó. Ha föl tudunk áldozni egy lándzsást, akkor egyen növekszik az Abruzzo törzsel való kapcsolatunk, és 3 szörmét is fogunk kapni. Hát hajrá! Akkor így azért már mindjárt jobban fogunk állni ővelük is. Tessék erre lefele menni. Barbárok, úgy láttam, hogy egyelőre még nincsenek a játékban, ez lehet, hogy majd változni fog. Egyelőre az van, hogy vannak törzsek, és ővelük kell kiegyezni. Mondjuk a barbárok idegesítőek a Civilizationben, ez kétségtelen. A megszentelt helyek, illetve megszentelt rítusok 6 darab presztízs fog jelenteni, misszionáriust, kódexet, illetve oltárt is. Innentől kezdve lehet majd azon gondolkodni, hogy vallást alapítunk, jöhet a szövés, és újabb területet tudunk Milánónak kisajátítani. Hát szerintem ez egyértelmű lesz, a Brescia. És 20-szal tudjuk javítani Bizánccal való kapcsolatunkat is, és ráadásul még 100 aranyat is kapunk ezekkel a bleeding pengékkel, és ebben az esetben mondjuk 5-tel százalékkal csökkenni fog a termelésünk 10 körre, de hát rendben legyen. Most ezt bevállaljuk. Itt nem nagyon látok nyersanyagot. Itt látok legközelebb, meg itt. Jó, akkor szerintem ővele elmegyünk erre. Amúgy se baj, hogyha ide nem kezdenek el beterjeszkedni, mert az idegesít. Itt ezeket persze ki lehetne intézni, de akkor ide szeretnék letelepedni, és akkor itt valamennyi nyersanyag van. Még a végén kiderül, hogy elég is lesz ez a 4 város. Ezt nem tudom, hogy itt lejjebb mi van. Kicsit úgy néz ki ez az egész, mint Franciaország térképe. Elkészítette az első törvénykönyvet. Készen van az út is, és sikerült Bresciát is kisajátítani, ami akkor azt jelenti Brescia, the good pronunciation, Brescia. Hogy akkor jöhetnek a lovak. Farm, illetve ide is jöhet egy farm. Ez amúgy is rám fog férni. Mehetünk tovább. És itt is mehetünk tovább. Na. Itt úgy tűnik, hogy nincsen nagyon nyersanyag, de ezt a farkast azért itt ki tudtok nyírni. Nem is volt nagyon nagy ügy.
Ezt meg itt be tudjuk gyűjteni. Na most kevésbé fognak kedvelni a bizánciak. Igazából tudok nekik küldeni valamit. Nem mintha megérdemelnétek, meg amúgy is az elfeledett nemzet lesztek, majd amikor átlépünk a középkorba, de az majd, csak majd lesz. Aha, harmadikok vagyunk, kicsit föl kéne magunkat pörgetni, mert ez így nem lesz jó, gyerekek. Hát itt azt hiszem, hogy el lehet kezdeni akár dúlni. Kipucolni a vadállatokat. Sikerült begyűjtenünk 10 darab élelmet és egy szirupot. Meglátjuk, hogy a szirupot majd mire fogjuk tudni használni, és itt látható a bőr festő. Itt bőrt is tudunk készíteni, meg szandált is tudunk készíteni, és amit megint elfelejtettem, de egyébként mondja is, itt ugye a céloknál lehet azt látni, hogy elsőként ez az iszlám, Songhai birodalom ért el, utána Kína, mindannyian utálnak minket, és utána az asszírok. És akkor most erre mennénk rá, amennyire tudunk. Van valahol technológiai fa is, azt így mindjárt megnézem. Ez jó, mindegyik üzemünk működik. Ebből nem állunk túl fényesen, illetve lassan fogy a szőlő is, de az nagyon-nagyon lassan fogy, mert csak 0,1-et veszítünk, itt pedig dolgozunk egy mesterművön, és itt az abruzzóék, azok már egyébként egészen jól állunk velük. Itt most nem látom, hogy lehetne-e bármi diplomáciai tevékenységet, úgy tűnik, hogy velük nem is lehet, hanem csak azt lehet, hogyha ők felajánlanak valami feladatot, akkor eldöntöm, hogy én azt teljesítem, vagy sem. Most viszont nem fogadta el. Na jó, akkor tehetsz egy szívességet. Jó, itt ez megszületett, itt pedig lehet, igen, itt a bor, ezzel lehet ezeket turbózni. De már sört is gyártunk, azt egyébként nem tudom, hogy honnét, de gyártunk. Nos, különbözőek közül tudunk választani, legyen szerintem ez a 200 aranyat hajlandó vagyok erre áldozni, és akkor így számos előnyhöz fogunk jutni 15 körön keresztül. A szövészet, nagyon sok mindent ki lehet oldani, jöhet még a vitorlázás, és ez egy ilyen szuper terület, ez nekem nagyon is kell. És amint kisajátítottuk, már meg is kezdődik az építkezés. Sikerült kisajátítani. Kezdjünk is el építkezni. Ide egy farm, ide egy vadászház, és ide pedig még egy farm. Szerencsére fából bőven van, tehát bőven tudunk építkezni. Telepedjünk le. Ide. Tengeri város, tengerparti város. New Messina, új Messina, amellyel szereztünk némi tekintélyt. Minden egyes várossal egyébként szerzünk 10 darab ilyen vasanyagot és 1 darab fém rudat sikerült begyűjteni. Van ekénk, azzal meg lehet ezt támogatni. Sok minden majd csak később lesz. Az új Messinában akár egyébként oltárt is lehetne építeni, de mindegyik baromi sok idő, úgyhogy szerintem akkor a
jól bevált módon egy farmmal kezdjük, aztán ezt majd meglátjuk. Itt pedig, hogy elősegítsük a városnak a növekedését. Ez jó lesz. Igazából itt nem tudok semmit sem, vagy nem akarok inkább semmit sem erre áldozni. Ó, selfish, kagylók, meg itt is majd. Ja, csak ez nagyon-nagyon messze van. It is really far. Ezeket itt akkor kiírtjuk. Úgy mint sorban. A franciák háborút kezdtek a Kró nemzet ellen. Ez szerintem itt működik. Itt a biztonságot kell növelni Kalábriában, ez már látszik. Akkor ez azt jelenti, hogy a firenzei régióban le kéne rakni, hát az oltár is kéne. Jó, akkor kezdjük az őrtoronnyal, és akkor utána ebbe a Szardinyába pedig jöhet majd egy oltár is. De oltárt szerintem még máshol is fogok építeni. Ez lehet. Titkok és hazugságok. Menjen. Ezzel a Vaux törzsel sem állunk már rosszul. Új nemzettel találkoztunk, na nézzük, kik vagytok, ti Kína. Hát most már kicsit jobban kedvelnek velünk, 755. A presztízsük, nekünk pedig 737, igen, és 800 és 850. Egyre lejjebb csúszunk, ez nem túlságosan jó, ezzel majd változtatni kéne. Itt pedig már nem fogunk tudni bemenni, viszont felfedeztük a hajózást, és jöhet akkor a vaskorszak. Azt nézem egyébként, hogy jellegzetes kínai épületek vannak-e, de most még talán ez nem látszik ebben a korszakban. Ja, és ezt csak felderítővel lehet megszerezni. Megpróbálunk valamit felajánlani, na mondjuk egy ékszert. Csak egyet. Nem kell annyira javítani a kapcsolatot, de azért valamelyest. Nem árt, hogyha jóban vagyunk. A bizánciak és nem fogadta el, hogy a bőr hűljön rád. Na nézzük csak. Itt pedig nem jönnek be módosítók. Szerintem ez a törvénykönyv egyelőre jó. Viszont én azt hiszem, hogy talán ezt a lakomát akkor szét is lehetne itt osztani. Mert azt mondja, hogy lehet ezt alkalmazni. 7 kör és készen lesz egy mestermű. De a többitől sajnos még nagyon messze vagyunk, és most határán vagyunk, tehát 4-ből 4 város van. Ebben az államformában több nem is lehet. Nézzük, mit tudunk itt csinálni. Na, mindig elkattintom, pedig nem kéne. Lakóház, még ez sem, mert szőnyegünk még nincsen, pedig azt kéne csinálni. Vaskerék, jó, semmi. Itt az eke, az jöhet, illetve majd itt az eke. Nézzük, Milánó mit csináljon. Hát oltárt mindenképp
szépen, méghozzá jobb ezt így kiválasztani, mert akkor lehet látni, hogy hol tudunk oltárt. Mondjuk így itt. És akkor hamarosan új vallást is fogunk alapítani. We will found a new religion soon. Akkor szedjük le ezeket. És még bőven van kiaknázatlan terület is. Egy felderítővel el vagyunk. Jó. Új régiót tudunk magunkévá tenni. Ez jó lesz, mert kukorica van. Amúgy is állandó élelmiszerhiánnyal küzdködünk. Ez kétségtelen. Ez megy keményebb. Falat. Új korszak, és ráadásul rögtön beléptünk az aranykorba is. Vaskorszak, fűszerektől kezdve a különböző fém edényeken át a barrakig és a kovácsműhelyig nagyon sok minden dolgot lehet elkezdeni. Én azt nézem, hogy azt nem tudom, hogy hol a technológiai fa, azt nem ártana megnézni, mert akkor jobban tudnám. Technology Library itt van. Nos, nekünk ugye az irrigation kéne, ami pedig, mert ez kell a Semiramis függő kertjéhez, ami pedig majd irrigation, az itt lesz. Az algebra az a Akropolishoz kell, és itt van az irrigation. Igen, ezt már föl is fedeztük. Nagyon jó. Akkor tulajdonképpen építhetünk Semiramis függőkertjét. És hány korszakunk van összesen? Tehát ez az első fejezet. Az első fejezet végén a két leggyengébb eltűnik, jön a második fejezet, ez a felvilágosodással van vége, és van a harmadik fejezet, ezzel pedig a vége az, hát itt már erőteljesen a jövőbe vegyük be, mert internet, ez mondjuk a jelenkor, és akkor itt található ez a poszthumanitikus kor, tehát 3 darab ilyen korszakunk van, és ez, hogyha lazán összeszámolom, akkor 7 technológia mindenhol, 4x3 az 12, 3x4 az 12, szorozva 7 az 84. 84 technologies or more. Nos, beléptünk a vaskorba, és egészen addig tervezem ma játszani a játékot, amíg a középkorig el nem érünk, és remélhetőleg mi ott leszünk az első nemzetek között. Az irrigation az már megvan, ami most következhet, az például mondjuk a monumentum építés, mert ezzel több presztist fogunk szerezni. Megnézem, hogy akkor mi kéne ahhoz, hogy tudjunk függőkertet építeni. A függőkertet itt nem biztos, hogy meg tudjuk építeni, a Nemrut Dagot tudnánk megépíteni. Azt viszont építsük meg, mert ez egy világcsoda. És ez is presztízs fog jelenteni, még hogyha csak 100-at is, Chieti-ben ezt meg tudjuk építeni, ja, de viszont, ez az a probléma, hogy akkor ezt az egész régiót el fogja foglalni, és akkor lemaradunk itt erről.
ami kéne a gabona szempontjából. Hát ez nem annyira jó, akkor ki kell sajátítani még egy régiót, vagy keresni kell valami olyan helyet, ahol kevésbé értékes régiók vannak. Jó, akkor viszont erre én is most jöttem rá, hogy akkor érdemes olyan helyeket is megszerezni, ahol egyáltalán nincsen nyersanyag, mert oda meg világcsodákat lehet építeni. Oké. Akkor nézzük ezt tovább, lakomát megépítették 3 kör, és elkészül egy mestermű. Na azért közelről megmutatom. I think it is beautiful. Szóval nagyon-nagyon jól néz ki. Tehát ez egy körökre osztott stratégiához képest, ez nagyon jó. Itt vannak a kínaiak, új települést fognak alapítani, ez minket annyira nem érdekel. Még egy bor elkészült. És a következő az isteni ekliptika. Az isteni ekliptika pedig üdvözlet. Nem tudok nagyon írni, de beszélni azt tudok. Úgyhogy a Ara History Untold dal játszunk. Nagyon jó kis körökre osztott stratégia. Isteni ekliptika. Úgyhogy most ezzel 5 több lesz majd a vallásnak a terjedése, illetve 20-szal javítjuk a Bizánccal való kapcsolatunkat, ez ránk is fér. Úgyhogy azt gondolom egyébként, hogy ez a játék nem csak nagyon szép, hanem nagyon jól is működik. És most tudjuk megalapítani a vallást. Mik vagyunk mi? Olaszok. Na, milyen vallást alapítjunk? Sintó, hellenizmus, judaizmus, aszatru, megint hinduizmus. Igen, itt van még ez, kereszténység, és így tovább. Hát kereszténység lenne, de most akkor alapítsuk meg a hellenizmust. A templom lesz a fejlesztése ennek a vallásnak, mint ahogyan egyébként minden vallásnak is. Templomot viszont csak akkor lehet építeni, hogyha vannak gyertyáink, majd azt még ki kell gondolni, hogy hogyan lehetnek. És akkor a következő pedig az, hogy egy vallásos igét lehet majd választani. Ez nagyjából az, mint ami a Civilization-nél a vallásos tulajdonság. Most valahogyan máshogy nevezték a Civben, de aki játszott Civilization-t, az szerintem tudja, hogy miről van szó. Tehát választunk egy vallást, és utána választunk egy ilyen vallásos tulajdonságot. Közben új nemzettel is találkoztunk, az asszírokkal, akiket finoman szólva sem kedvelnek minket. Van ezen minden. Karácsonyfadísz, már éppen csak a tetoválás hiányzik róla. 859-en állunk, ez a 3. helyre elég, de az nem rossz. Itt most Jeanne d'Arc, illetve még egy, akit nem ismertünk meg, azok el fognak tűnni a lecsóba a korszaknak a végén. Fedezzük föl továbbra is ezt a hatalmas világot, azért ezt így megmutatom, hogy már most ekkora, és ezek még mind a háború köre. Kicsit hasonlít egyébként ja, hát nem azt mondom, hogy az olasz csizmára, de a csizmának levágták a fejét, mondjuk így. Mehetünk tovább. Én szerintem egyébként államformát is kéne majd váltani, mert jó lenne több darab várost alapítani, és akkor tudnánk világcsodákat is. Megalapítottuk a hellenisztikus vallást, az olasz hellenizmus megalapult, és akkor választhatunk egy verzét, vagyis igét.
Ez azt jelenti, hogy a katonák gyorsabban mozognak, 3-mal több kutatási pont, minden egyes kutatási egyesség után, illetve 5-tel boldogabb lesz mindenki. Most ezt fogom választani, mert nincsen kutatási egyességünk, és 14.218 követőnk van. Megszületett az első Masterpiece, más néven Remekmű, az Egyiptomi halottak könyve. És ezt lehet használni ilyen remekmű készletnek a részeként is, akkor még erősebb lesz. Ezzel most presztízst kaptunk, ami azt jelenti, hogy erőteljesen megközelítettük az asszírokat. És tudunk váltani, csak egyfélét tudunk váltani, vagy tudunk máshová is váltani. Nekem mondjuk jobban tetszene, most akkor visszaváltanék a köztársaságra. Lehetne teokráciát is, most jelen pillanatban a monarchiánál vagyunk, így 3 adót kapunk, de ha visszaváltunk a köztársaságra, akkor 6 városunk lehet már, és most már szerintem akkor menjünk rá arra, hogy gyakrabban jelenjenek meg ezek a mesterek, akik mesterművet is tudnak csinálni, illetve saját tanácsadóként is föl lehet őket használni. 10-zel több tudást fog kapni minden város, ugyanannyi adóval számolhatunk alacsony adóztatás esetén. Ezeket a bónuszokat nem hagynám ki, mert persze át lehet állítani magasabbra az adóra, de itt már nem kapunk bónuszt, itt pedig kifejezetten máluszt fogunk kapni, úgyhogy ez csak végszükség esetében. Ez megvolt, mehetünk tovább. Fölgyógyítjuk, és akkor ezeket még itt kipucolgatom. Az lenne a jó, hogyha Milánónak ki tudnánk sajátítani egy olyan területet, ahol a világcsodát meg tudjuk építeni. Sikeresen átváltottunk köztársaságra, ami azt jelenti, hogy akkor a sorban a következő egy barrak is kéne, de akkor jöjjön egy settlers, illetve egy misszionárius. A misszionáriusokat egyébként még nem próbáltam, hogy azok mit tudnak. Katona most nem kell, viszont már lehet hajót építeni. Ez nem nagyon érné meg 50 kör. 50 kör. Stonehenge-et viszont lehet, hogyha tudunk kötelet készíteni. A kötelet pedig, na az egy jó kérdés, hogy hol lehet, de mindjárt meg fogom találni, hogy hol lehet készíteni. Itt most egyelőre még nem tudunk semmit, ki kell sajátítani ezt a területet, akkor fogunk tudni, viszont utat azt építhetünk. Messina és Calabria között, és az a kérdés, hogy vajon Calabria és Caserta között is lehet, de ott nem lehet, mert hogy már így vezet az út. Illetve itt sem tudunk, mert ehhez meg megállapodás kéne, hogy a másik nemzettel tudjunk. De ez is nagyon jól tud működni, azt gondolom. Jó, menjünk tovább. És ha meggyógyult, akkor lehet támadni. Még egyel tudjuk növelni, pontosabban 2-vel tudjuk a voszk törzsel növelni. A kapcsolatunkat szerintem hamarosan ők integrálódni is fognak. Itt találhatóak különböző vad tevék, ezeket majd érdemes lenne kisajátítani, de ezek annyira messze vannak, hogy mire ide eljutunk, az még sok idő lesz. Szerintem egyébként lassan lehet majd ezeket fölfejleszteni. Gyanítom, hogy ugyanúgy működik, mint a CIF-ben, hogy lehet felfejleszteni. Az épületek fejlesztése legalábbis lehetséges, gondolom, hogy a katonáké is.
Egyébként nem kezdett olyan erősen a játék, mert Steamen ilyen 50x% volt, most már tegnap néztem 64%, úgyhogy ha rájön az ember a nyitjára, akkor már nagyon jól lehet ezt működtetni, de nyilván ez nagyon sok óra még, mire ebből úgy képbe jön az ember, hogy akár egy nehezebb fokozaton is el tudjon indulni. Jöhet egy stratégiai kódex is, ezekből most legyártok, hozzá jöhet nem feltétlenül a jövedelem, akkor inkább a faanyag, festékünk az egyelőre még nincsen, és a kódexnél pedig itt már mondjuk 2 jövedelmet áldozhatunk, de talán 3 faanyag az még jobb. Így akkor azért egy értelmes időn belül, 6 körön belül ezek elkészülnek. Megint tudunk egy új igét választani, az új ige pedig hogy vagy 5-tel több lesz a boldogság minden városban, vagy 3-mal több minden kereskedelmi egyesség után, vagy 2-vel több ház lesz a fővárosunkban, szerintem akkor legyen ez az Open Arms, és akkor így teljes az itáliai hellenizmus, legalábbis egyelőre. Ezzel a 2 felderítővel azért már egészen el lehet lenni. Pucoljuk ki itt a macit. A monument építészet 8 darab presztízs fog nyújtani, illetve a szobrokat, a monumentet is meg lehet építeni, de többfajta monumentum van, illetve ezt a Nemrut Dagot még inkább segíteni fogja. Jöhet a pénzverés, mert ezzel viszont pénzt fogunk tudni keresni. Te jó Isten! Itt valami nem kóser, ezt módosítani kell, de nagyon sürgősen. Egyrésztől Milánónak ki tudunk oldani egy új területet, mondjuk ezt a Modénát, és akkor ebben a Modénában, amint ez ki lesz fejlesztve, én rögtön föl is fogok építeni egy világcsodát, mert a presztízs az kelleni fog, de már másodikak vagyunk, ez nem olyan rossz, és most nézzük akkor, hogy melyek azok a fejlesztések, amiket esetleg tudunk halasztani, mert én nagyon úgy látom, hogy nagyon kevés az ennivalónk, és az, hogy itt éhínség legyen, az nem lenne túlságosan jó. Sokan vagyunk, az a helyzet. Ide az eke az jöhet. Na. Rosszul kattintottam rá, és ide majd, hogyha lesz megint eke. De egyelőre még nincsen, valami más, itt csak trágya lehetne. Igen, ez a probléma, hogy a trágya az a második. Lehet, hogy egy picit gyógyulni kéne. Hátrébb vonulni a tigrincsektől. Új területet fogunk tudni kisajátítani, az Adriai tenger, és akkor az Adriai tengernél már rögtön lehet is majd mindjárt építkezni, de addig is mindenképpen egy farm az jó jönne. Mert ez viszont eléggé aggasztó, hogy így mondjam. Nem is tudunk már tovább menni. Akkor itt vissza, pedig ez nagyon gazdag ez a rész, lehet, hogy ide is be kéne terjeszkedni, majd. Véget ért a franciák és a Crow nemzet közötti háború. 20-szal még mindig csökken az élelem, pontosabban 120 és 8-szal még mindig csökken az élelem, na így pontos. Nézzünk egy régiót, amit ki tudunk sajátítani.
És akkor itt még, hogyha meggyógyulsz, akkor már meg is támadhatod a tigrincseket. How do you like the games, guys? Is it complicated? Jó, nézzük tovább. Azt mondja, hogy ezek mehetnek. És egy újabb emberke, aki hát szerintem gyere le ide. Gyere le ide a tigrisekhez. Itt alapítunk egy új várost. Hú, itt van obszidián. Ez azért jól néz ki, itt egészen. Ide eljövünk. Nem tudom, hogy ez az épület ez mit fog jelenteni. Ez egy masztabának néz ki. Ilyen ősi egyiptomi piramisnak, de lehet, hogy tudunk belőle valamit szerezni. Még mehet a lakoma készítés. Itt úgy látom, hogy Kalábriában viszont a biztonsággal problémák vannak. Akkor az lesz, hogy valószínűleg ezt előre fogjuk hozni, ezt az őrtornyot. Nem tudjuk. Na, mi történt? Ja, de előre tudom. Igen, így. Így, oké. Így pontosan. Ezután rögtön. It's a little bit complicated. You are a clever man. Come on, you are a teacher. If you play with it, I think you will understand, because you are smart, I think. Oké, jöhet egy sütöde. Csak nem tudjuk hova építeni. Hát, cukikáim, most itten ez a baj, nem tudjuk hová építeni. Nézzük, mit tudunk itt, még ekét sem, viszont ekét az kéne most már gyártani, mert az nagyon hiányos nekünk. Crafters nem itt lesz, hanem itt Milánóba. Milánóba lesznek ezek, és itt ez. Pontosan ebből kéne még minél többet. Elvileg itt megvannak az utak, most többet nem is tudunk. Jó, hát itt én most nem tudok mit csinálni, ebben az esetben akkor a következő lesz, mehet egy hajó, mert Swordsman, Horseman, illetve mindenfajta katonai fejlesztés. Itt is van a hajó, csak nem tudjuk kioldani. Ez a kaja, ez viszont egy eléggé csúnya probléma. Most úgy tűnik, és vissza lehet menni emberkedni a tigrissel, meg itt is. Közben itt ez elkészült, szóval akkor ide még be tudunk rakni, hogyha akarunk valahova, egyrésztől ide kőkorszaki eszközöket, másrésztről pedig ide ekét. Akkor it boost the production. It boosts the production. Ő nagyon megsérült most itt, ahogy a tigrisekkel.
emberkedett. És ez még itt 7 kör. Hát hogy fogjuk azt kibírni? 2 kör, 7 kör. Problematikus a dolog. Most már jöhet ez a nem urdág, mint. És hogyha lennének fémszerszámaink, akkor föl lehetne javítani a farmot. Na ez akkor nagyon fontos lesz most, hogy ha lehet, akkor most már fémszerszámokat állítsunk elő. Jó, akkor ez lesz a legfontosabb. És igazából de ezt még így lehet áldozni rá, akkor 4 körön belül elkészül. Jó. És ő pedig a hittérítő, vagyis a misszionárius. Itt pedig a Crow nemzetnek látható egy emberkéje. Na, még azt nem tudom, hogy működik a misszionárius, de majd mindjárt ki fog derülni. Maradhat itt. És ide pedig átjön a Settlers. Nos, szirupot sikerült előállítani. A szirup pedig arra lesz jó, hogy lehet alkalmazni az erjesztőgödörben és a szeszlepárlóban is, illetve a sörfőzdében is. De szerintem inkább most borozzunk. Jobb. Milánónál pedig bajok vannak az egészséggel, ez eléggé egyértelműen látszik. Oké, na itt lehet ezeket beizzítani. Kicsit mindenki legyen boldogabb. Igen, na ez, jó van, oké. Itt, tehát akkor úgy lehet a különböző városokat boostolni, mert annyi lakomát előállítottunk, hogy az csak na, és ugye egyet használnak föl 10 körönként, hogy ide lehet ezt beilleszteni, ezek az úgynevezett luxusjavak, luxuscikkek. Jó, és még itt is jöhet egy ilyen. Hát itt ezt nem nagyon fogjuk tudni, de lakomából viszont jó sok van. És akkor így most egy ideig az ennivalóval nem lesz problémánk. De szépen felszívod magad, meg te is. Beküldöm ide francia területre, aztán meglátjuk, mit fogunk tudni csinálni. De az a kérdés egyébként, hogy lehet, hogy ez csak saját területen belül tud. Az Airuzokhoz tudsz menni? Úgy tűnik, hogy tudsz. Jó. Az érmeverés, a pénzverés, aranyat, pénzverdét lehet, illetve kereskedelmi egységet. Ez a vendéglátás, ami gyorsabban van meg. Hol tartunk? Hát... close to the first. New Messina új régiót tud kisajátítani. Legyen akkor ez a tengeri régió, mert itt úgyis van halacska. Csak azt mindig elfelejtem, hogy mindig egy kort kell várni. Jó, ez teljesen jó. Bevállalható. Áldozat. Gyógyulás van. New City. Hát igen. Csak nem a legjobb helyen van, de ez talán itt jó.
Ez itt, és mondjuk így ide. Innét látszik a felfele mutató nyilakból, hogy milyen magasra értékelte a játék ezt, és itt van Obsidian. Nos, fémeszközök készülnek, és ebből szerintem nyugodtan többet is lehet, hogy tudjunk jobb farmokat készíteni. Most fogjunk tudni itt egy hajót. A hajóm. Itt van. Csak még valahogy még mindig nem. Ja, mert hogy dock kell hozzá. Tehát megépítették a hajót, de a dockot azt nem sikerült. Ó, bánat utca. Akkor ez azt jelenti, hogy még egyet ki kell sajátítani, és majd akkor lehet bármit is ezzel kezdeni. Nem baj, akkor legalább az izét tudjuk turbózni, az élelemtermelést, az is csak valami. Nos, egy kínai Zhugelang, vagy Ceylung, ő is kínai, vagy legalábbis távol-kelet, mind a három az. Én ezt választanám most, és ezen belül minden egyes város, ami 5-ös szint alatt van, 5%-kal gyorsabban fog növekedni, de ez is jó egyébként, hogy egyel messzebbre tudunk ellátni. Legyen akkor ez. És menjünk is tovább ezzel, szerintem. Jöhet a gyógyulás. Itt mit fogunk tudni csinálni? Város kell mindenképpen megszerezni. Jó, akkor nézzük ezt az Alachua-t, ezt a Crow nemzetnek. Nem fognak neki örülni, hogy én megpróbálom őket megtéríteni, de nem érdekel. Perugia. Itt ez már jöhet is, illetve a szokásos módon pedig a gazdaság, ez a dwelling. Na, hát nézzük tovább. Itt vannak drága kövek. Úgy is néznek ki. Mindjárt lenyomjuk a tigriseket. Valahogy így megizmosodtak ezek a tigrisek. Fú, most kifejezetten ellenségesek velünk. Hát... próbáljuk meg valamit tenni az ügy érdekében, hát ha... Ja, te mehetnél tovább. Igen. Ezt, mert ez a kevésbé veszélyes. Na hát akkor térítsünk. Elfogadták, szerencsére, úgy tűnik, hogyha nem túl sokat adunk nekik, akkor elfogadják, és közben elkészült a kardos is, és úgy tűnik, hogy sikerült elterjeszteni a vallást. Ez jó. De több mindent lehet már készíteni, de szerintem ezzel jó vagyunk. 15 kör és egy újabb mestermű fog létrejönni.
Na, akkor mehetünk rá ezekre. Szegény hadsereg itt, hogy írtja ezeket. Ráközelítünk, akkor is nagyon jól néz ki. A vendégfogadót lehet elérni, amit egyébként már most meg tudnánk építeni, ott látszik a zöld pipákból. És ez egy érdekes dolog, hogy nem tudom, hogy miért írja, hogy most a bort azt megint el lehet érni, mert már eddig is el lehetett érni. A vendégfogadó meg a gurmé ételek, amik újdonságok. És hát még itt van, ez még 24 kör. Lehet, jó, menjen a kulturális örökség. Akkor az még azért egy ilyen... Az még egy idő, de nem olyan sok szerintem. Azért meg leszünk ezzel. Jó. Várjunk, gyógyuljunk. És sikerült áttéríteni a mi oldalunkra Alachua-t. Ennyit megér nekem, 100 anyagot. Az a baj, hogy ezek mind ilyen brutál messze vannak. Menj oda. Nem nagyon tudok most mit csinálni ezzel. Itt még tudunk várni. És immáron kedvelnek a bizánciak, így változnak a dolgok. Megnézzük, hogy mit tudunk itt felszerelni. Ehhez kéne, igen, hogyha 5 darab ilyen eszközt, ilyen fémeszközt össze tudunk szedni, akkor lehet fűrész üzemmé felfejleszteni. Heal for the more power. And look, look, look. It is the first world wonder. Készítünk is róla rögtön egy képet. A Nemud Dag nevezetű az első világcsoda. Ami rögtön az élre is repített bennünket, úgyhogy itt most már elsők vagyunk, a másodikat viszont még mindig nem ismerjük. Jelen pillanatban az ószticsek, illetve egy ismeretlen nép fog eltűnni a korszaknak a végén. Most akkor nézzük, hogy mit lehet. Dokkot azt nem tudunk, viszont a kerámia műhelyt azt nagyon jó lenne valahol lerakni, lehetőleg ilyen nyersanyagra. És még lehet ide Chietibe mondjuk egy kovács műhelyt is lerakni. Készen van az új kőfejtő is. Heavy metal, vagyis a nehéz fémeket, azt majd csak egy bizonyos korszak felfedezése, illetve bizonyos technológiák felfedezése után lehet kioldani. Na nézzük, építsünk utat. Perugia és Calabria között. És a kérdés az az, hogy Perugia és Caserta között nem lehet, viszont Perugia és Messina között, új Messina között pedig lehet. Megint csökken az élelem. Ki tudja, hogy miért.
Arra majd mindenképpen oda kell figyelni. Vezetünk. I am the first. Plusz még őket is sikerült megtéríteni, de igazából nem tudom, hogy meddig kell ezeket még térítgetni. Már nem vagytok eléggé megtérítve? De szerintem jó, akkor menjünk át máshová. Bár úgy látom, hogy csak azt lehet megtéríteni, aki maga nem rendelkezik vallással. Aha, ez egy érdekes dolog. Itt van az első lovasunk, na akkor ezt most ki is oldom. Jöhetnek ezek a dekoratív vázák, erre pedig adhatunk egy kis megformázott szobrot, anyagot. 20-szal jobb lesz a kapcsolatunk Franciaországgal. És 25 presztist értünk el azzal, hogy a kulturális örökséget sikerült kioldani. A következő technológia, amit ki fogunk fejleszteni, azok az ostromgépek lesznek. Még 24 kör, és átlépünk nem csak a következő korba, hanem a következő fejezetbe is. Ez a katona jöhet ide, hogy lenyomja ezt a macit. Itt pedig ez a felderítő menjél el erre, mert még 2 darab népet nem ismerünk. Azt, aki hátulról a második, tehát el fog tűnni az új korszakba, illetve a másodikat, tehát aki nekünk közvetlenül riválisunk, mondhatni. De most azért elhúztunk egy kicsit, és most már egyre gyorsabban fognak jönni ezek a presztízs pontok. Nézzük, merre tudsz te terjeszkedni. Lehet, hogy a Kró nemzetnek egyébként csak ez az egyetlen egy városa van. Ezt is sikeresen megtérítettem. Na itt a probléma. 25 körön keresztül való háborút fognak a franciák ellenünk viselni, addig kell kitartani. Na megálljatok. Na ez most. Ezért most nagyon-nagyon mérges vagyok, nem Spearment, azt nem is készítünk. Hanem jöhetnek archerek, swordsmanek, minden, ami erősebb. Igen. Igazából hajót is tudna építeni. És itt lehetne egyébként utat is építeni. Hol vannak a franciák? Valahol nagyon beterjeszkedtek. Ezek nem a franciák. Ezek a bizánciak. Ja igen, itt. De igazából ide nem nagyon tudok. Hát igen, tehát ide nem tudok, tehát mondjuk Medzből utat építeni, azt nem lehet. Oké. So that's the problem. Oké, egy lóval kevesebb, 2-vel jobb lesz ez az Abruzzóval. Egyébként nem értem, hogy miért nem integrálódtak már. Most akkor itt vannak. Itt van a lovasság. Ezt rögtön fölnyomom Milánóba. És valószínűleg, hogy még katapultra is szükségünk lesz. Ezek a disznó franciák mondjuk elég lassan fognak leérni, az biztos is. Legalábbis reményeim szerint. Itt már készül a bölény, a disznó és a ló is.
És akkor viszont nem ártana fallal is körbevenni ezeket a városokat. Ha már lehet falat építeni. Lehetett pedig valahol, de akkor lehet, hogy most még nem. Ez most nem kell nekünk még. Nem gondoltam volna, hogy a franciákkal ennyire rossz a kapcsolatunk. Na nem baj, akkor viszont oda megyek téríteni, amíg észre nem vesznek. Most meg nem ölnek. Megint sikerült fémeszközt előállítani. Ezzel föl tudjuk fejleszteni a farmot, ami nagyon ránk is fér, mert többet kéne élelemből termelni. Jóval többet. Ő pedig már tud fém rudakat is előállítani. Ez érdekes, hogy nincsen rezünk, de szerintem van rész, csak ez a feldolgozatlan állapotban. Ezek azért jó erősek. De ezek mintha háborúban is lennének. Kikkel vannak háborúban? A Metzi csata. Nem én vagyok. Aha. Itt ezeket lenyomták, de hogy ezek kicsodák, az már egy jobb kérdés. Viszont én azért láttam meg ezeket, mert hogy itt kavirnyálok a felderítővel. Ennek olyan nagy jelentősége nincsen, majd ha ide jönnek, akkor lesz probléma. Viszont 21 kör után automatikusan vége lesz a háborúnak. Tehát ez csak addig tart. Na, itt vannak a falak. Ezek jöhetnek is. Navigáció és textíliák. A falak pedig úgy fognak kinézni, hogyha majd ezek megépültek, akkor jöhetnek. Viszont mindenképpen jó lenne. Hát ezt lehet, hogy meg fogják enni, de már nem annyira számít. Jó, ezeket majd mind ki lehet oldani, hogyha a franciák esetleg fenyegetnének. Berődítjük. És ezek is mehetnek tovább. Hogyha beerődítek, akkor ezek tudnak fejlődni a képességeiket tekintve. Itt van egy bizánci felderítő, egyébként nekem is jó lenne itt egy felderítő, mert van még itt, amit ki lehet oldani. Itt van egy francia felderítő, hát neked véged lesz. Kifejlesztettük az Iliászt. Iliász presztízst fog nyújtani, mint minden más. Remek mű. És itt pedig egy kínai íjász. Na hát. Majd gondoskodni fogunk erről a felderítőről.
Szerintem most, ugye nem, itt még tudsz tovább menni, szerintem itt lesznek az utolsó népek. Könnyen lehet, hogy ez a háború ez lezajlik anélkül, hogy bármi lenne. Legfeljebb csak én fogok egy-két felderítőt megnyomni. Igen, ez kéne, ez a Hanging Gardens, és ehhez kellenének még virágok, ami nincsen. Tehát itt ezzel ez a probléma. Illetve még igen, ez is lehetne a virágmező, de ehhez is virág kéne. Úgyhogy akkor itt vagyunk Kalábriánál, legyen itt egy ilyen pénzverde. Úgyis jó lesz majd a későbbiekben a pénztermelés szempontjából. Megint gond van az élelemmel. Igen, mert a jóléttel nekik van problémájuk. Nézzük csak. Pedig... Aha, kifogyott az ékszer. Az ott pont probléma. A jólétet, azt mivel tudnám növelni? Az a baj, hogy csak ezzel a jewelry-vel, vagy tunikával. Jó, az már egyszer jó, hogy adunk nekik sört. A szandál az nagyon hamar ki fog fogyni. Ezt meg már adtunk nekik, a boldogság és törvénykönyv. És akkor még lehetne valamit, csak az a baj, hogy ezekből mind nincsen. Túlságosan sok. Na hát majd akkor ez ki fog derülni, hogy itt mit tudunk csinálni. 15 kör még, amíg háborúzunk a franciákkal. És itt már nincsen semmi. Akkor könnyen lehet, hogy ez a maradék két nép, ez teljesen más földrészen van. Az még egy érdekes dolog lesz. Jó. 11-jel csökken az ennivaló, ami nem jó. Dekoratív vázák. Igazából az eke az mindenhol megvan. De ha ezeket föl tudjuk fejleszteni, már pedig úgy gondolom, hogy föl tudjuk, akkor nem szabadna, hogy ez probléma legyen. A navigációt felfedeztük, ezzel elérhető, vált a Longship, a hosszú hajó, ugye a vikingeknél, a szokásos, a világító torony, a nagy világító torony, illetve formációba is tudnak az egyes egységek rendeződni, valamint a sózott hal is elérhetővé vált. Már csak a textilek kellenek, és akkor utána fejlődhetünk a következő korban, amely egyben a következő fejezetet is fogja jelenteni. Have a nice day. Thank you very much. Thank you for the participating. Szerintem kötelet azt csináljunk, azt mindenképpen, csak akkor azt előrébb hozom. Egy párat, még ezzel itt el leszünk, illetve majd utána jönnek ezek a litikus eszközök. Ebből úgy érdemes csinálni, hogy minden egyes anyagból csinálni különböző mennyiséget, mondjuk mindegyikből 5-5. Nézzük, van Új Verona, Adria tenger, New Agrigento. Ezt is föl lehet fejleszteni árasztásos gazdálkodásra. Csak már fejlődnétek föl, gyerekek, mert ezzel így nem leszünk jóban. 13 kör, míg tart ez a háború.
Tehát igazából sokat nem zavarnak, inkább csak bejöttek a területünkre, viszont szeretném őket elkapni. Ezt ide betesszük, akkor hatékonyabban fog termelni. És ez annyira picike, hogy ide még egy dolgot lehet, akár mondjuk egy trading posztot is, de most igazából nekem, hogyha már választhatok, akkor farmra lenne szükségem. Mert abból valahogy megint bődület kevés van. Az ennivalóból. Jó, hát akkor... új vallást sikerült adoptálni. Hát fölajánlok neked valamit, hogy ne legyél ennyire mérges. És egy ilyen kódexet még létrehoztunk, most már inkább ékszert kéne, mert azáltal lesz majd nekünk több terményünk. Na jó, hát akkor ez mondhatni, hogy új gyakorlat. Csak még nem tudjuk ezt megoldani, de ami később nem múlik. Egy ilyen expertet azt rá lehet állítani, egy szakembert. Na, most mi van? Hát vagy támad meg, vagy húzzá innét. Ez is vicces egyébként, azért vannak hibái a játéknak, jelesül, hogy például nem tud egy lovas egy felderítőt utolérni. Most cseréltünk. Az oszticsek elfogadták az ajándékainkat. És nem tudunk elég kaját termelni. Ez így hogy? Mondjuk a farmon dolgoznak, csak lassan. Megvannak a textíliák is, és akkor jöhet az új korszak. De az élelemből teljesen ki fogunk fogyni, úgyhogy itt valamit kell csinálni, méghozzá minél hamarabb. Mert vezetünk, méghozzá eléggé tetemesen vezetünk, de lassúak a fejlesztések, és ez nem tetszik. Nem jó az egészségük, például. Ezt nem is tudom, hogy miért merült ki. Vagy nem szabadott volna. Lehet, hogy túlterjeszkedtük magunkat. Az jó, nem is az a lényeg, hogy boldogok legyetek ti, hanem az lenne a lényeg, hogy megfelelően egészségesek legyetek. Vagy a macskaegér játék, nem is tudom utolérni. Most már bútort is lehetne gyártani. Gyártsunk kereket először. Én már nem bosszantom veletek többet magamat, jó, 4-re csökken. It is so complicated, but soon we will finish as we go another era. Ez jó lehet, egy ilyen butcher shop. Ide még el is fog férni.
kössünk egy kereskedelmi megállapodást. Na végre valami jó, nem csak emberkedni akar. Csökkent már a ennivalónak a csökkenése. Hihetetlen, gyerekek, hihetetlen. Találjunk már ki valamit, hogy ne csökkenjen ennyire a kaja. Brutál. Aha, ezek megesznek 5-öt, Milánó megeszik 8-at, és senki más nem termel ennivalót? Calabria sem és New Messina sem. Ezt így hogy? Jó, akkor ezeket le fogom szerelni. Eljött az ideje. Mert itt baromi nagy probléma lesz. Már van. Értem, tehát, hogy az a játéknak a logikája, hogy időközönként termel valamennyi ennivalót, és akkor azt át lehet váltani. De ez nagyon változó, hogy mennyit. Igazából 4 kör, és utána vége a franciákkal való viaskodásnak, úgyhogy ezt is le lehet szerelni. És ezzel elértük az új korszakot, az antikvitást. Igen, most ezt aktiválták, mindazonáltal tényleg nem sikerült elég farmot telepíteni, vagy valami nagy probléma van itt. Nem baj, akkor kezdjünk el farmokat építeni, most jobb ötletem nincsen. Ja, és viszont úgy tudom, hogy ezeket meg lehet gyorsítani. Tehát mindent meg lehet gyorsítani, hogyha pénzt áldozunk rá, és most már ez nagyon kelleni fog. Jó. Ha ezt itt... Gyere vissza ide. Az ön ötletem van. És ezzel békét is köthetünk a franciákkal. Ez pedig akkor jöhet is ide. A hal fogja ezt segíteni, illetve itt pedig a husi. Egy felderítő veszett el, de gyakorlatilag ez egy ilyen semmi háború nem volt. Messze is voltak, de mondjuk nem is nagyon akartak oda jönni. Egy sütő, még mehet. És te neked pedig azt mondtam, hogy gyere ide le. Mondtam, gyere ide le. Ja, de itt már nem is tudsz, mert ezeket már itt bajos megkerülni. Akkor leszerellek téged is. Így akkor legalább valamennyi ennivalónk lesz, de hát baromi kevés. Ez nagyon nem kóser így. Katapult. Viszont mehet, csak nem szabad kioldani. A pénzverde és a pénzverdénél lehet ezeket sorba állítani. Hát sajnos 17 kör lesz, hogy egy pénzt létrehozzon. A mérnöki tudományok, a beton, a fogaskerék, az üveg, az amfiteátrum, a bánya, illetve a szilikátok is elérhetővé válnak. Ha Akropoliszt akarunk, akkor jöhet az algebra.
És hát nem mondom azt, hogy jobban állunk ennivaló szempontjából. Megnézem azt, hogy hát ha van ilyen, akivel lehetne valamit segíteni. Lehet, hogy most erre átváltanék. És maradhatunk mi köztársaság, csak hatékonyabban tudjuk ezt a dolgot csinálni. Körbe lehet venni fallal, ha akarjuk, de igazából 42 kör. Na, akkor azt nem akarjuk. Akkor azt nem akarjuk. Túl sok. Kéne nekünk még presztízs, hogy ki tudjuk terjeszteni a határokat. Most majd valamelyes jobb a helyzet, gyorsítsuk meg. Oltár az nekem nem kell. Itt még egy helyen tudok építkezni. Sikeresen elépítettem a dokkot is, de izé vagyok, na mindegy. Viszont a magtár az jöhet. Az pont, hogy hasznos lesz. Van-e bármi olyan, amivel tudunk ezen segíteni? Például ez a lakoma, ez jó lesz. Nem tudok semmit sem építeni. Ez a méreg egyébként. Itt viszont ezt föl lehet fejleszteni bányává, illetve ezt is. Jó, ennek nincsen jelentősége. Itt még ezek a kőkorszaki eszközök jöhetnek. És kéne nekünk majd még ekki. A következő az már a gépesített farm lesz. Ide sem fogok elférni. Ez probléma. Ez megoldható. Itt lehet építeni a kettő között? Ja nem, ők már elkezdték építeni. Akkor nagyon jó, akkor a Crow az már épít velünk egy utat. Milánóból ide sem lehet, mert hogy már más úton keresztül el lehet jutni. Ide lehet, még kéne egy város. Egyébként nem is lenne butasság. Gyorsítom meg ezeket a farmokat, hogy minél előbb épüljenek. Settlers pedig nem tudunk, mert ahhoz 125 kaja kéne. Ezeket elfogyasztották. Hát itt vele nem tudok mit csinálni, úgyhogy akkor termeljél pénzt. Mondjuk termeljél mondjuk 30 körön keresztül pénzt, akkor nem fog tovább engedni a játék. És addig is jó lesz ez. 158. kör. Az algebra ezzel lehetővé vált az Akropolis megépítése. Válasszunk újabb technológiát. Politívektől kezdve nagyon sok minden hasznos van, illetve a filozófia is, de az 16 körbe kerül, legyen a gyertyák. Mert akkor tudunk majd gyertyát is létrehozni. Az egyetlen egy probléma az az, hogy kevés területünk van még így is. Úgyhogy egyébként, meg most az asszírok vezetnek, most megint csak második
helyezettek vagyunk. Tehát csak kérni kellett, itt az új, és ráadásul itt arany is található, New Padova. Itt knowledge-ot is lehet, illetve a Calabriába még lehet mást is, akadémia az mindenképpen jöhet. Kész a katapultunk, adott esetben ki lehet oldani. És akkor nézzük ezt az aranybányát. Itt van már mine, igen. 50 fába kerül. De innentől kezdve akkor már aranyunk is lesz. Azzal jelentősen meg lehet gyorsítani a pénzverést. Hm. 36 pénzt fog fogyasztani, nem csak 4-et. Jó, az oké. Oké. Mit csináljak ezzel a magányos felderítővel? Hát igazából neked már nincsen itt jelentőséged. Itt a króék nagyon égnek. Sikerült egy újabb mesterművet kioldani, méghozzá a Konfuciusnak a munkáját. És a gyertyák is megvannak. Ez gyorsan ment. Menjen a malom. Most már ennek a végén elvileg korszakot fogunk lépni. És ide kéne egy dog, hogyha lehetne, de hát sajnos nem lehet. És az Akropolis meg lehetne építeni, csak nem lehet, mert nincsen helyünk hozzá. És arra még nem is jöttem rá, hogy hogyan lehet ezeket leszedni. Itt nem fogok tudni Akropoliszt építeni, sajnos itt sem. És ez az, amikor vagy embert építesz, vagy azt mondod, hogy valami más, de mondjuk egy longship az jó lehet, sőt, még akár harci szekeret is tudok. Akkor most menjetek rá erre. Itt tudunk ilyen magtárszerűséget építeni, és kaponánk az bőven van, úgyhogy akkor ez 9 körön belül készen lesz. Sőt, a kerámia edénnyel még ezt lehet turbózni. Ez 6 kör, akkor... A kró népességnek a nagyobb része elfogadta az itáliai hellenizmust, amely a mi vallásunk. Ezeket is lehet turbózni. Azért bizonyos dolgokból szerencsére elég sokat sikerült előállítani, ami nem rossz. Jó, az belefér. Egy kicsit megjavítsuk a kapcsolatunkat. És itt vannak a farmok. Egyelőre még nem mennék semmit se. Ó, milyen szép szivárvány van. That's the rainbow. Újabb híres embert lehet megszerezni. Azt nézem, hogy ki az, aki az ennivaló termelésben lenne jó, de úgy tűnik, hogy akkor maradjunk ennél a Bisengnél. És őt be tudom tenni
sok mindenhez be tudnám tenni, például ide, hogy 10-szel több legyen minden termelés az összes városban, 10%-kal több, és akkor őt viszont majd mindjárt le fogjuk cserélni. Na, végre egy új régió. Ez a New Pavia, ez jöhet, mert akkor ide már dokkot is tudok majd építeni. Hát, ezért csak megelőzgetnek minket az asszírok, akárhogyan is nézem. Ez van. Ide még mindenképpen jöhet egy bánya. Most már az élelmiszer termelésünk is egészen tűrhető. Vagytok ti? Itt vagytok, Új Messzinába, de hát az a kérdés, hogy majd innét ki lehet-e ezeket szedni, remélhetőleg igen. Filozófia, és majd ez a bürokrácia lesz a következő korszaknak a kulcsa. Most menjünk rá az ösztöndíjra, mert az 25 presztízst fog jelenteni. Itt se tudunk semmit csinálni, Irgum meg a Burgum. Knowledge-et tudunk, illetve az Akropolis tudnánk, hogyha ennek lenne bármi foganatja, de nincsen, akkor itt is egy 15 körre. Lehet itt 1%-kal lehet növelni. Ez mi a szerelem? A szerelem egy isten, a szerelem tesz teljessé, illetve a szerelem teszi lehetővé, hogy megőrizzük a jóságunkat. Gyönyörű gondolatok, a szerelem tesz teljessé, de nem azért, mert a többivel nem értenék egyet, csak így 10 körön át 1%-kal nagyobb növekedést fogunk kapni. Újra egy aranykor, és elvileg, hogyha ezek megvannak, akkor most már gyertyát is lehet. Na, próbáljuk meg ezt a gyertyát. Csak ilyen olaj kéne hozzá, vagy pénz. Maradjunk egyelőre ott, hogy 10 körönként lesz egy. De ezt már beépítettük, sajnos. Ezen lehet egyébként, hogy fognak majd változtatni a játékban. Jöhet ez a fogadó, illetve kéne valami olyan, ami az egészséget javítja tényleg. Mert az nagyon fontos lenne. Például mondjuk most ez a kút. Előállítottunk egy sózott halat, az asszírok pedig elkészítették a Stonehenge-et. Na, ha valami, akkor ez nem jött jól, bár érdekes módon ők valahogyan visszaestek, mi meg most mégis elhúztunk. De majd mindjárt meglátjuk, hogy ez a következő körben is így lesz. De úgy látom, hogy egyelőre így van. Újabb, igen, elérhető. 6-tal több anyag az nagyon jó, 25%-kal kevesebb bekerülnének a különböző tudományos technológiák, jó, akkor inspirálódjunk, ez nekem tetszik, de azért a 6-tal több anyag se kutya. Meg is van a scholarship, és akkor most már elite training. Jöhet. Nem igazán tudok semmit, de most már tudok egy settlers-t.
Végre. Jó. Ezek nem kellenek. És egy ilyen gurmé fogás az mehet. Kenyeret is gyártanunk kéne. Az a bajság, hogy minden nagyon sokba kerül. Na, talán ez a szirup, ez így okés. Valamit egyébként erre ki kéne dolgozni, hogy egyszerűbb legyen a különböző termékeknek a behelyezése. Nem azt mondom, hogy teljesen automatizálni kéne, de azért nem ártana, hogyha legalább mondjuk itt kijelezni, hogy mondjuk milyen fajta fejlesztések tudnak lenni, tehát így például mondjuk ha nézem, akkor a Logging Camp, vagy ezek jó, ezt még föl tudjuk fejleszteni, az nagyon jó, illetve ez a másik, a rosszul kattintasz rá, akkor aztán az probléma. Itt meg mind majd csak a trágya. Hát szerintem egy egész trágya gyárunk lesz, hogyha egyszer ez már majd létrejön, de az még nem most lesz, mire itt trágyázni fogunk, bár én úgy tudom, hogy már az ókorban is ismerték. És maxszal vagyunk a városoknál is. Elértünk egy új mérföldkövet. Ami azt jelenti, hogy viszont tudjuk akkor még kiterjeszteni a felhatóságunkat. Akár ez lehetne Bologna is, most azért lesz Bologna, mert hogy akkor ide viszont tudok egy dokkot építeni, és akkor végre tengerre is tudunk szállni. Kicsit körbe tudunk nézni, hogy mi a helyzet más földrészeken, már amennyiben van más földrész, de gyanítom, hogy valami azért még van, mert még mindig nem ismerünk két nemzetet. Jó, az élelemtermelésünk nagy nehézségek árán végre teljesen helyre jött. És akkor most jutott eszembe, hogy ide egyébként simán lehetne Akropoliszt is építeni. Lehet, hogy nem kéne ezt elvetni, de szerintem az Akropolis lehet, hogy valaki megépítette? Nem építették meg. Meg itt van az amfiteátrum, és na jó, hát akkor 7 kör, akkor ezt kisajátítjuk ennek, még legalább az a jó, hogy nem olyat vettem, ami erőforrásokba kerül. Viszont ez presztízs pontot fog jelenteni, még pluszba is nem is keveset. Úgyhogy akkor pikások, illetve ezzel már légióformációt is lehet létrehozni, illetve van egy ilyen beszállási engedély. Jöhetnek a boltívek, és szerencsére most már egyre gyorsabban generálódnak a claimek. Új Padova már megvolt, az Adria-tenger is, akkor ez az új Taranto jöhet. Jaj, de nagyon jó. Most éppen a bizánciak üzentek hadat, és ez már nehezebb dolog lesz. Ők itt Abruzzót behúzták. Valószínűleg úgy, hogy elfoglalták maguknak, tehát nem várták meg, míg ide benyomulnak, és akkor innentől kezdve majd jönni fog az áldás, és most 40 körön keresztül kell kibírni. Hát, most akkor már készüljünk föl. Nem is értettem ezt, hogy még akkor tesznek egy ajánlatot? Vagy mi van itt? Jó, Gyuvörri. De ezt nem fogjuk tudni most.
Illetve itt lenne ez az amfiteátrum, amit szintén meg tudnánk építeni, de hát most nem ez van napirenden, hanem az, hogy védekezzünk, itt viszont majd ezeket ki lehet mind oldani. Vagyunk. Hogy itt jelentek meg ők, de ez igazából csak egy felderítő. Akkor ez nem annyira érdekes. És még ahova be kéne terjeszkedni, az szerintem itt. Ide se tudunk semmit, viszont akkor készüljünk a háborúra, jöhetnek a pikások sorba. Meg igazából itt is. Meg a Bowman is. Legyen előre berendeljük. Elegen vagyunk, szóval ez nem lehet probléma. Itt erre menjél el lehetőleg, hogy ne ütközzünk a felderítővel, bár nem tudom, hogy a felderítő mennyire tud támadni, de pont semennyire. Igazából most, hogy nagyon emberkedtél, tudod mit? Akkor most azt mondom, hogy ha már ezt így gondolod, kedves bizánci, akkor most kapsz a pofádra. Ami által megint el fog kezdeni csökkenni az élelemtermelésünk, de talán túléljük. Közben vége az aranykornak, és ebben a New Agrigentóba tudunk építeni. Most már szerintem ideje lesz egy dokkot létrehozni. Elkezdődött a felfegyverzése a lakosságnak. Itt láthatóak a parancsok. Kínaiakkal legalább nem kéne háborúzni. És jöhet a filozófia. Jöjjön a filozófia. Akkor így most mind átfonulunk, ahányan vagyunk. Aha, itt vannak már ők. Katapultat is hoztak. Jó, rendben. Azzal nem kell most egyelőre foglalkozni, hanem azzal kéne, hogy mondjuk ide terjeszkedjünk be. Most hogy van ez? A bizánciakkal háborúzok, de a krókkal fogok küzdeni? Aha! Tehát, hogy ez Abruzzo, amit elfoglaltak a bizánciak. Jó, akkor ezt asszimiláljuk. És megvan az Akropoliszunk. Here is the Athenian Acropolis. Ezzel akkor már még jobban vezetünk. Építeni semmit nem tudok. Maximum embereket. Az viszont mehet. És mivel én vagyok az első, aki az Akropoliszt megépítette, ezért még 100 plusz presztízs pontot is kapok. Hát ugye ez ugyanúgy megy, mint a Civben, tehát csak egy világcsodát lehet építeni, tehát egy ember építheti meg csak azt a világcsodát, egy nemzet. Abruzzo viszont a miénk. Ez elég gyorsan sikerült beszedni. Ez azért nagyon jó, mert akkor most itt lehet mindenféle hasznos fejlesztést csinálni, és egyelőre több mindent még nem oldanék ki.
itt lehet letelepedni, de nem lehet letelepedni, mert hogy most elértük a limitet, sőt még több is, mint amennyi megengedett, akkor viszont államformát váltunk. De nagyon gyorsan vissza a köztársaságra, és legyen minden 25%-kal fejlődjön gyorsabban. Ez egyébként nem rossz, hogy állandóan lehet államformát váltani, bár nem feltétlenül realisztikus. A gal háborúk. Mesterművet sikerült kioldani, és elvileg ez, ha jól nézem, akkor tengerparti, akkor viszont ide lehet egy világító tornyot, ha lehet. Még azt hittem, hogy lehet. Nem, ez ide. Itt is van, jó? És még egy verze. Meg nem is kereskedtünk. Azt is kéne. Most menjünk rá a biztonságra. Érezzék magukat jól. És abban a pillanatban, hogy államformát váltunk, akkor lehet majd beszélgetni arról, hogy mit szeretnénk. Előre maradjon ez így beerődítve. Itt most egyébként ezeket meg is lehetne fogni, úgyhogy lehet, hogy még kicsit tovább megyek. Rengeteg olyan emberünk van, akiket meg lehet majd szerezni, úgyhogy... Tehát ez itt sorba, ezeket mind ki lehet oldani. Egy új régió, New Prato, és ezek már mind meg is vannak. Ide akkor tudunk alapítani, ide a Csücsökbe még egy várost. Menjünk akkor nekik. Mi fog történni? Itt lehetett volna valamit. De úgy látom, hogy minthogyha ezeket a króék el is foglalták volna, akkor azért nem tudok én itt támadni, hanem csak tovább tudok menni. Akkor ezek szerint arról szól a dolog, hogy már ezt az Abruzzót is ostromolták, és nagyobb részt meg is ostromolták, és nekem váratlanul sikerült behúznom a végén. Hát ez nem olyan rossz egyébként, tehát ez is egy jó dolog, így. Settlers már nem kell. Termeljetek egy ideig pénzt. Sőt, akár knowledge-et is lehetett volna. Új város. Mondom, új város. Itt. Salerno. És akkor itt is tudunk végre építkezni. Hát szerintem nagyon esélyes, hogy mit kell, ugye? Farmot. Ez maradhat itt. Fel is lehet erődíteni. Hoppá!
Ez egy Settlers. Hát azt el lehet fogni. Adott esetben. Még így is csak félkézzel harcolok. Jöhet egy ilyen monumentum is ide. És akkor el fogom fogni ezt a Settlers-öt, megvan a filozófia. Papír, és itt Konstantinápoly, ez a fő bizánci erősség, de ehhez mi itt nem leszünk elég erősek, ehhez több ember fog kelleni. De egy közvetlen tüzet azért kaptunk, sok szeretettel, menjetek haza. Majd igazából hoznék én még ide embert, csak az a baj, hogy akkor viszont az élelemtermeléssel lesz probléma. És úgy tűnik, hogy nagyon-nagyon gyorsan kezdett el a vallásunk fejlődni. Express sebességgel. És most sehova nem tudunk építkezni, megint. Na, ez mondjuk egy hibája ennek a játéknak, hogy viszonylag hamar beépítettük a dolgokat. Akkor itt most 20 körön keresztül te knowledge-et fogsz termelni, és mese nincs. És hát tulajdonképpen itt is ez kéne. Azt mondja, hogy új Padovában vagyunk, itt viszont mehet egy akadémia, és itt viszont még van bőven hely, ezt a New Pratót, új Pratót pedig meghagynám a világ csodának, majd, hogyha lesz 10 kötél. A palota az nem világcsoda, de majdnem. Torino, kell valami? Maximum egy workshopot lenne, de ez már az új város, amit az előbb húztunk be. Ja, itt van ez a magányos scout, ez nem érdekes. Megvan a paper is, és akkor fejlődünk tovább. A bürokrácia korában ez 4 darab kort fog. 4 darab kört fog magába foglalni. Nyer meg bármilyen háborút egy játékos játékban, ez megvalósult. Úgyhogy nyertünk a bizánciakkal szemben. Ők akarták valószínűleg a békekötést, elvesztették Abruzzót, mondjuk ezzel kicsit szerencsém is volt, de nem baj. Ez legyen a legnagyobb probléma. És Abruzzo is tud terjeszkedni, Catania nekünk pont jó lesz. Ide pedig egy világcsodát nem lehet építeni, mert nagyon sok mindent nem lehet építeni, amit én szeretnék. És akkor maradunk az akadémiánál. Parma. Itt is az a baj, hogy nagyon sok alapvető dolog hiányzik. Istáló viszont még nincsen. Na, hát itt vannak azért ezek különböző dolgok. Szerintem én mindegyikből lerakok egyet, és akkor szerintem, mivel a tunika úgyis mindennek az alapja, akkor kezdjük a tunikával.
ez a szövő néni, sőt, még a szövet mindennek az alapja. Akkor kezdjük a szövettel. Mert a szövet a tunikának is az alapja. Ebből lehet többet is készíteni. Igen, ez így nagyon viktóriás egyébként. Így egy fog készülni minden egyes körben, és akkor utána többit majd meglátjuk. Lehet, hogy ezt akár 30 körön keresztül is el lehet nyomni. És ezzel elértük az új korszakot, amely a kora-középkor fogja jelenteni. Új technológiát lehet választani, és 6 kör múlva vége az első korszaknak, ami egyben a mai stream végét is fogja jelenteni. Megint tudunk változtatni, és változtatunk is, mert lesznek még nekünk városaink, a birodalmi korszak fog beköszönteni. Ezt be lehet erősíteni, bár igazából föl is lehetne már számolni. A franciák és a Kró nemzet között is vége a háborúnak, mi pedig 500 ponttal vezettünk. 5 korön belül vége az első fejezetnek, ami azt jelenti, hogy jelen állás szerint, és ez már szinte biztos, a Kró nép és egy ismeretlen nép fog még eltűnni, mindenki más túl éli, és nagy valószínűséggel így lesz, mert a bizánciak azért sokkal jobban állnak, mint a Krók. Nem tudunk semmit se építeni, sajnos. Úgyhogy marad ez. Igazából, bocsi, de már nincsen jelentősége annak, hogy mi jóban vagyunk, vagy sem, mert ti el fogtok tűnni a lecsóba. Itt se tudunk már semmit építeni. Ez igen, ezt valószínűleg, hogy változtatniuk kell majd a készítőknek. Ja, itt még azért tudunk. Na, megálljunk. Akkor igen, például egy patikát, az jó lehet, és itt is tudunk még. Ja, itt még dok nincsen. Akkor az viszont jöhet. Az alkímia, 12 presztízs pont, jöhet a feudalizmus. Még egy ige. És úgy tűnik, hogy nem mi vagyunk a legnagyobbak, hanem az asszír kereszténység, de azért igyekszünk. Asszír kereszténység, ez milyen szép. Egy kör és vége a játéknak, mármint az első színnek. Ide még mindenképpen jöhet egy vadászház, kémikus, ami a patikának a fejlesztett változata, illetve keramikus. És most már kocsit is lehet fejleszteni. Azt hiszem, hogy megtámogatom némi lóval. Most jöhet egy olyan, aki a vallásban jó, és akkor ezt rögtön oda is tesszük. És akkor ez az első fejezetnek a vége, amellyel a második helyet szereztük meg 4594 presztízsel, 93 a lakosságnak az átlagos létszáma, és 296.161 ember van, aki követi a vallásunkat.
akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, komoly harcban leszünk az asszírokkal, a következő csütörtökön folytatjuk a 2. számú korszakkal, a középkorral. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, és akkor jövök vasárnap a Tropikó 6-tal. Sziasztok!